My friends know me better than you ever could, yeah. Loose ends, eat my thoughts, I drift away. So I look to the moon when I'm lost, see your face when it rains out. Why'd you have to leave? I don't know what to say now. I've been on my own since this began. Yeah, I look to the moon and assume that you know I'ma break out. Anything it takes, there's a wall I won't break down. Once I find home, think I'll understand. So I look to the moon when I'm lost, see your face when it rains out. Why'd you have to leave? I don't know what to say now. I've been on my own since this began. Yeah, I look to the moon and assume that you know I'ma break out. Anything it takes, there's a wall I won't break down. Once I find home, think I'll understand. I've been on the edge, so I'm running away. The city doesn't sleep much, and I'm in a daze. I've had enough, think I'm losing control. I'm mighty rough, feel it taking a hold, yeah. Tell me who's gonna stop me now? I don't need anyone to save me. I'm not on my own. Curse my name and you smash my bones. Try to break me, watch me lose control. Like my peace and I might be whole, yeah. Everything to take, nothing left to... Jó, itt vagyok. Megjöttem. Pa. Üdv. Jók vagyunk? Mehet minden? Így, és most már, hogy van mindenki amúgy? Így. Egy pillanat. Hogy lássatok is mindjárt valamit. Bár tudnám, hogy így. Ezt így kell csinálni. Így, pontosan így kell csinálni. Annyi a különbség, hogy a hang még nincs. És én egy kicsit ide kéne visszább tegyem magam. Így jó lesz? Esetleg? Látszik a chat is? Vagy tegyük így? Így. Mármint az ő chatjük, hogyha ha szükséges lenne. Itt a sarokban szerintem okés leszek. Ez egy kicsit hangos nekem. Lassan kezdődik a TM és a PEPS, ami nem tudom minek a rövidítése, de nekem rendben lesz így. Was built with one purpose and one purpose only, which was to stop the competition here in the OWCS. So I want to see them really living up to that expectation. Yeah, I'm curious. Like you kind of mentioned, like without like an an Iliari type of look, like with Sermajet. I think that's why like Skyrip is on the team, to play some of those different types of heroes. But streamen belüli it's a hero that streamnek hasn't really been in the meta a at hangja. all. I know, kind of watching through the qualifiers. Ilyen Inception van most. Iliari definitely needs some help, I would say. Lássuk, mit fognak művelni ezek az emberek. Jó, későn kezdték el amúgy. Tehát az időben azt mutatta, hogy már 24 perce kéne menjen. Gyakorlatilag 24 perce a stream elkezdődött a játéknak. Úgyhogy az van. I think we're gonna be in flux for a little bit. Ramatra seems really strong. Junker Queen seems pretty good as well. So
I think a ton of different options. I think for people to play different stuff. Yeah, and we talk about sort of the return to the Lucio here of Kelex. Obviously, was someone who showed us a lot of Lucio. És akkor tanulunk belőle mi is, az a fő lényege ennek az egésznek. Lássuk, hogy miket művelnek, és hogy tudjuk mi is adaptálni ezeket a dolgokat. People are probably going to start talking about a little bit more. Who's spent a lot of time on like teams like Ex-Oblivioni as a flex support player throughout contenders. So in and out of that particular roster here, but keep an eye out for him. He's a sort of quote unquote rookie. I guess they all are at this point. That I want everybody to have their eyes trained on here. As both these teams had pretty comfortable matches to start off Group A. Which one though will continue that trend? We're about to find out. Yeah, and you're kind of like Team Peps has talán így jó lesz, azt mondanám. You know, many years in terms of Overwatch as time goes on. So you were talking about Hybrid in the tank role. He's in here to play Doomfist here at the start. Az érdekes, hogy Doomfistet hoz, az nem meglepő. A másik, de Záriát ritkábban látunk. Kiri, Lucio, Echo, Tracer, igen, ezek nem meglepőek. Cassidy? Még egy kicsit érdekesebb. His early setup in the low ground from Twisted Minds, but keep an eye on Hybrid. He's starting to work in from the periphery. Yeah, and I also wonder if this is like a little bit of a read here by Twisted Minds, where kitanuljuk, mit csinál az ellenség, még nem megyünk instant neki. Ó, és meg is van a tankjuk. Nem tudom, miért nem bújt el amúgy. Most érdekes volt. Kirikójuk hol van? TM-nek. TM away, meg Peps away. TM-nek hívjuk majd őket, jó lesz úgy. If you're Twisted Minds, you want them to commit in and then use these bubbles to keep players alive and then eventually just kind of like outlast them as Quartz takes out FD God. But that time they didn't even need to actually dive on in. They just kind of took out Quartz from a distance, but now looks like Twisted Minds. Oké, most már egy kicsit agresszívabban mennek ők is. Vissza kell hozni ezt az elbaszást lényegében. Oké, elkapta. Épp akartam mondani, hogy úgy lő, mint én. Nem. Yeah, so I mean, you give up a little bit, but actually could have been, you know, way worse for Twisted Minds. As CUB here on the side, just trying to put some pressure on a Cronus, can't get caught out. Ó, érdekes. Mondjuk nincs HP-ja. És igen. Again, this composition requires that line of sight to your Kiriko in many cases, so igen, látszik, hogy ezek nem azért annyira 100% profi csapatok. Van némi különbség. Kicsit kapkodják még kamerát, nem látom mindenkit, hol járkálnak. Ahogy elhasználja a recall-t, már nem játszik olyan agresszívan. Ezt már elkezdtem én is hamarabb csinálni. Néha elbaszom a recall-t, az megint egy másik dolog. De mikor elnyomod, akkor egy kicsit passzívabban kell játszani, amíg nincs meg. Mikor megvan, menj be olyan agresszívan, ahogy akarsz. Hogyha van okod rá, ugye? Hogyha nem sikerül, recall. Oké, Kirkóval nem nagyon lő annyit. Már találatja nincs. Ez megnyugtat, hogy ez nem csak én vagyok. Biztos így is jobban céloz millióval, mint én, de jobb. Ó, érdekes. Na, meg lesz az ulti? 3-2-1, nem lesz meg az ulti. Twisted Mind still holding on to the point. They refuse to let it flip back now as KSA moves back in and Naga's going to be brought down by Quartz to trade, though it's Kelex out of the picture. Lucio now gone and Hybrid. Meg fog halni. Nem néztem az ultját. Végülis így is meg fog halni. Kicsit később, mint hittem volna, de nem tud olyan nagyon sok mindent csinálni, mint egy Zarya ellen. Ugye mind a kettő közelharci. Hogyha már a közelharcot nézzük,
összességében Záriát többet fog sebezni. És még ott a buborék is. Like they didn't really like push in or use it to their advantage. Hát ez egy gyors kör volt. You wanted having the sound barrier after, but you just never took advantage of having that extra overshield and pushing on it. It was long enough after from FD God where it probably should have made a látom, reasonable difference. Symmetrát hoznak, bár vajon csak a teleportért? Vagy fogják is használni. Peps ugyanazt hozza, TM is, kivéve az árja. Mi az? Aha, vált részére. Tehát ugyanazzal jönnek. Milyen érdekes, hogy TM együtt jön. Hogyha láthatok fentről, hogy mennyire közel voltak egymáshoz. Peps meg teljesen szétszólódva, egy ilyen vonalba. Még mindig úgy vannak. Már 53%-et, 8, 90, jó, betöltötték. Most már csak ne haj meg. Majdnem tudod csinálni valamit. Szevasz, Manka! Hogy vagy? Itt tanulgatunk a dolgokból. Milyen minőségben nézem én ezt? 8-on. Nem annyira éles. Lehet amúgy full screenre tenni ezt, és a chat is megmaradjon? Valamint úgy értem, hogy így full screen és chat. Nem, ugye? You'd be putting good pressure here on FD God. He's got him a few times now, but they're just kind of making it a little bit more costly on the way in. It's going to be like Twisted Mind's getting up to almost 50% on the point here. Ügyesen játszik Záriával. A KSZ. Nem megy annyira be. Majdnem leesett volna. Mind jártunk már ilyen helyzetben. Lesétálunk egy picit pályáról, nem probléma. Peps jobban áll most. Yeah, you would have loved to like hold on to your rush there if you're Twisted Minds. So, have it coming in for this next fight. Tényleg. Igen, ezt akartam. Pontosan ez volt a célom. Nagyon jól használják itt már a Lucio kozókat. Annak ellenére, hogy akármilyen szinten használod a Lucio ultit, tehát a bronzban játszók is ugyanarra nyomják el, mint a top 500-asok, de mégsem ugyanúgy. Valahogy csak jobb az időzítésük. Meg lett a göv. Hát, mellé ment egy kicsit. Az igen, az egy flickshot volt. Meg fog halni itt, hogyha nem megy el onnan. Kezd. Jó lenne egy kis kamera itt, ahol fentről mutatja mindig őket. Kíváncsi vagyok, hogy mennyire szólódnak szét, vagy nem. Vagy mi az a támadás, aminél nem maradnak együtt. Most például viszonylag szét vannak TM-nél szóródva, de nem harcolnak, csak várják a következő fight-ot, szóval mindegy. Lucio bármikor odaugorhat egyikhez másikhoz segíteni. Már mondjuk Kiriko is be tud teleportálni, lehet azért vannak ennyire szétszéledve. Nehezebb legyen harcolni velük, mert ugye a movementekkel bármikor oda-vissza tudnak mozogni. Rip. Oké, ezt meg fogják nyerni, ezt költ. Itt van némi egyértelmű különbség a két csapat között. Azt mondanám. Hát GG. Azt beidőzítette. Azt a gravet a kurva életben.
potentially this dive with the good counter here from Twisted Minds may not be the Itten, answer. hát nézzük a Champions Series. Igen, ott írja bal felül. Igen. Naga, incredibly experienced player, but really struggled there to actually close the gap. Az OWCS. To get one of those insta picks there as Echo, and it was very, very hard for Naga to Jó, play the jó game. magyarul. I'd also say Cassidy hasn't been like a staple pick amongst teams. Ezt mondjuk sose értettem. Hát bár... Nem vagyok benne biztos. Miért kell odaírni a kommentátoroknak, hogy ez a he, him, vagy she, vagy mit tudom én. Tehát nem az zavar. Legyen az, ami akar, nem érdekel. Konkrétan nem érdekel. De miért kell... Ez a nem kérdeztem. Nem érdekel. Bár mi lenne, hogyha megoldanám, hogy én is legyek egy ilyen kommentátor, és azt mondom nekik, hogy én egy krumpli akarok lenni. Ez a poté/tó, vagy valamilyen. Akkor úgy megérni? Vagy valami hasonló. Vagy valamilyen bread, toaster. Valamilyen fasságot írnék akkor oda. Mert ugye mondják azt, hogy nem. Hogy? Hogy? Megint kapnak egy olyan kibaszást. Hogyha kikerül a netre. Valaki nem tudom minek vallja magát, és nem írják be. Vagy megmondom, hogy nekem nincs genderem, de én mindegyik vagyok. Létezik olyan? Hogy egyszerre vagyok, meg nem vagyok? Ilyen Schrödingeri macskaként? Azt hogy oldják meg? Vagy olyankor már felrobbannak, mert az nem működik úgy. Van olyan különbség. Pillanat. Jó. Nagyon jól használta a buborékokat. Legtöbbször magára, ugye? De amikor nem, az mindig tökéletes volt. Tudta, hogy mikor kell a csapatására nyomni. Hogy a legtöbb sebzést ki tudja védeni vele. Jó. Most még ellépek gyorsan, azt akartam stream előtt, de már elkezdték a meccset. Úgyhogy beugrottam, de még van időm. Kitolni a folyadékot. Miért így mondtam? Mindegy. Jó, mindjárt. All right, everybody, welcome back here, of course, to our coverage of the OWCS Group A. This is one of our winners games here with Twisted Minds
Off to an absolute banger of a start there. It really seemed like they pulled out a composition from the history books, Matt. Zarya Cassidy with Lucio. Na, mit játszunk? Some permutation of that. Milyen Very hard to beat. Very resilient, and obviously with really high damage. It's a comp that really shuts down a lot of those airborne targets, like Naga on that Echo. Yeah, right now you just start every composition with Kiriko, Lucio, and then just fill in everything else after that, as those two heroes in the support role seem to be extremely strong with what they can provide. So King's Row coming up next. This is selected by King's Row. Milyen meglepő. Micsoda meglepetés, hogy mindenki pontosan ugyanazokon a mapokon játszik. Nagyon ritka, hogy rápróbálnak valamilyen más mapra. És pontosan nem tudom miért. Értem azért, hogy az erőssége legyen a csapatnak, de hogyha mindenki ugyanazt a pályát gyakorolja, akkor mindenkinek az erőssége. Vagy vannak olyan fajta map előnyök itt, amikről én nem tudok. Nem tudom. It looks like here at the start they're just gonna keep playing this echo-based setup, and maybe you think you can just coordinate these dives a bit better. Okay, micsoda movement. És semmit nem ér vele? Twisted Mind's able to push through, just so you know. See, Twisted Minds are on the right, and Peps are on the left here, so Peps defending. Yeah, already losing Naga, not a great start. Now your burst damage is gone, and you've lost your ability. So basically, off the rip. Okay, Peps most jobb. And realizing that some of the Peps players are a little bit low. Stelio's getting brought Peps down by most Slay. egyáltalán jobban nyomja. It must be awesome to play with Corpse. Like, hey, we're just gonna go right in, and you tell us what you need, and you can just kill everybody. As he gets the speed boost right through the choke here, like right through Hotel, up around the other side. They take out Naga, who's playing the Echo at that point. And look at this. So they see this change coming in with the Winston Reaper. And they do play the Diva on the other side. Okay, all right. So now we're gonna see a Ramatra switch up, which, like, Ramatra, I feel like Ramatra. Igen, TM egy kicsit beugrósabb, durvább. Tehát itt az a lényege, hogy Winstonnal bemegy Reaper, és együtt darálják le, aki csak lehet. Hát ugye Winstonnak ott a pajzsa, Reapernek ott a healje. Kiriko meg Lucio is meg tudja oldani, hogy kibe menjen ahonnan kell, ugyanúgy Tracer, tehát mindenki movementen van. Vagy mi az, Peps? TM egy kicsit másabb. TM visszafogottabban fog játszani. Be tud menni Ramatrával, de kétlem, hogy befognak annyira. Annyira durva. Ja jó, azt hittem már, hogy nem láttam a kocsi, hogy jönne vagy sem. Ilyen megvannak második ponttal is, hogy ők tolják ennyire durván. It's a huge fight for Pep, so they need a win. Yeah, just in a rush from both sides here, and again in the front line is KSA's able to bring Hybrid down, but Quartz has fallen. Pulse bomb here for Stelios, wasn't able to find too much of that action in the previous map. An opportunity should yield itself here. Sound barrier comes out. Stelios again, definitely not really inclined to pulse midway through that, but now has a chance to finish the fight. Short-handed sound barrier, perhaps Twisted Minds just getting a little ahead of themselves. Ezeket még mindig nem tudom megcsinálni. Ez a Tracer Blink Melee gyors kombót. Hogyha lenne rá esélyem, elfelejtem. Minden más esetben meg nem is sikerül. Szóval. Because now Twisted Minds comes back, you have this Ramatra ult, right? Into Annihilation, you speed him in there with the Moira, and like you have no response to that. Yeah, it's pretty ugly. You probably don't want to be making use of that there. It could be a Hybrid's calling for it because he's very low and is worried how the fight breaks down in the first few seconds of the engagement. That's also true. Like, if you lose Hybrid there, do you have KSA pop the Annihilation? High groundot nagyon tartják, azt kéne többet csinálni én is.
ritkán megyek rá. Twisted the Minds. És a Pepsnek mi a rövidítése? Azt, hogyha átvált a másikra, mindjárt megnézzük. Most vettem észre, hogy ott írja. Exacerbated by how close they are to the point, right? Because Peps can't just disengage from the annihilation, because they have to fight on the point. Right? Oké, Team Peps, akkor mindegy. Akkor a Peps az Peps. Még mindig sokkal közelebb játszanak egymáshoz. Nem tudom, eddig ilyen nagy 200-ikus stratégiákat nem csináltak, csak a klasszikus dolgokat jól. Nem mennek be, amikor nem kell, bemennek, amikor kell. Oké, ez érdekes döntés volt. Naga with that first pick's huge. Now, what is Hybrid? What is Stelios rather looking for here? Hybrid still kept topped up. There it is. That's what he was looking for. The pulse bomb, one of the two most important targets. Hát ő tudja, hogy mennyivel kell előre lőni. Ez most sikerült nekik, de hát nem tudom, így is nagyon-nagyon messzire. Hagyták, hogy ők tolják a kocsit. I don't think you could play the Cassidy without the Zarya, to be quite frank. I think it needs that extra survivability, right? You're almost kind of just trying to bait them in to dive on the Quartz and make a play. Yeah, and because Quartz's damage come in singular instances and they're pretty sokkal többet forgolódnak is a információs szerzéshez. Pepsi az Pepsi. Hát akkor már odafért volna az illető is, nem? Vagy azt mondták, hogy oké, szeretjük a Pepsit, nem akarunk fizetni a jogdíjat a névért. Úgyhogy Pepsit is. Ári. Folyamatosan feltöltik az árját. Ami meglepő ezen a szinten. Igen. 2 percük maradt. És beviszi. Oké, kevesebb mint 2, de be fogják vinni. Nagyon próbálkozik. Stelios. Na, meg lett. Tartsa pontot. De ezek már csak az ilyen utolsó próbálkozások időhúzása. Ja. Plenty of time for Twisted Minds to work with. Yeah, the biggest play nice. during that was actually so Peps gets some early damage down onto Kellex, and Kellex is the sound barrier, and they kind of all in on him, but it's a really nice bubble from KSA that kind of keeps him up, and then he sound barriers after that, and Peps is in so deep, and they've committed so much to try and get that kill on a Kellex that at that point there was no way they were going to get out, and everybody's basically at half to low HP, and then that's where you see Quartz just take out 2 right away. Közben így rájöttem valamire. Bocsi. Most csak szemmel figyeltem. YouTube-on is megy a stream. De ahol azt írta, hogy nem nyilvános a stream, az azt hittem, hogy az lesz, hogy amikor leállítom a streamet, akkor már nem lesz nyilvános. Nem. El lehet indítani úgy a streamet, hogy nem nyilvános. Tehát mostanáig úgy ment, hogy nem látszik sehol. Nice. Látszik, hogy milyen gyakorlott vagyok ebben. Mindegy. Megy, és megy. Az a lényeg. Annak mi értelme? Az, hogy teszteld például. Tehát tegyük fel, nem akarod, hogy lássa a streamet csak néhány adott ember. Például el tudod küldeni a stream linkjét, az URL-t, és akinek te elküldöd, látja. Vagy senki nem látja, de tehát én látom, hogy megy. Nekem mutatja, ugye. És tudok tesztelni, hogy néz ki például az adott beállításokkal a stream.
Vagy hogyha valami el kell menni egy pillanatra, vagy ilyesmi, akkor gondolom privátra tudod tenni, és nem kell leállni. De azt mondanám, én leginkább arra használnám tesztelni dolgokat. Lucio dolgozik ott hátulról. Rég meghaltam volna. Nagyon-nagyon ugrálnak. A Lucio. Valószínűleg össze nem fogom megtanulni azt a karaktert rendesen soha. Ahogy kellene, úgy igazából. Without the Winston in play, I think the Cassie is just a safer bet. Yeah, because all you're doing is főleg ugye a movementet. Hogy tudják? Mind a kettő tudja, mind a kettő várja a másikat. Na, pont ott valaki fogva. Nem. Ojjaj. Nagyon tartják. Nem tudom, honnan jött ez a két csapat, de a Twisted Mind az... Hát így, na. Eddig nem tudtak hozzájuk nyúlni. Like Twisted Mind's also like using that speed boost and like actually bringing the fight to Peps is one of the interesting little wrinkles here. Ott van megint részsel, látjátok, hogy megy hátra? De a másik is ott van. Igen, de ráugrott a kárman. Most vagy el kell meneküljön, vagy megvan. Mire kettőt fordulnak a Pepsék? Annyi. Már késő, már a fél HP-ja lement mindenkinek. Ó, mindjárt bemérgelődik. Igen, Ramatrát másolni van idő. Van értelme. Amúgy nem mindig van értelme tankot másolni. Van, hogy supportot kéne inkább. Például Echoval lemásolni egy Weavert, és így egy nagy harc közepén lebaszni egy fát, az ég és föld a különbség. Tehát az olyan könnyen meg tudja nyerni, azt a harcot, nem igaz. Ilyesmi nem feltétlenül, hogyha egy DPS vagy tankot másolsz. De ugye függ, hogy mely karakter. Nem tudom mennyire lenne értelme egy Moirát lemásolni Echoval. Nem tudom, hogy mennyi idő lenne feltölteni a ultit vele. Azért. Ugye túlélni túl tudnád vele, hogyha probléma van a dolgokat. De ugye, ha nem tudod az ultit feltölteni vele, akkor mindegy. Aha, pre-damage-ben nyomja. Már tartja, ha valaki beugrik, a pillanatba szívja. Oké. Ezt megtartották. Ez egy volt. Még mindig nagyon érdekes, hogy Cassidy-t hozott. De már volt egy-két ultja. Meg jó. Hogyha így játszol, akkor igaz. Hozhatsz akármit. És jó lesz. Hát ez egy... Ez ennyi volt. Azt mondták nekik, fiúk, nincs idő, úgyhogy fogjuk gyorsan meccseket. Say no more. Fogd meg a söröm. Megoldottak. For as far back as I can remember, right? You know, with like Naga and FD God hybrid as well, right? Like, to do it against a team in the Swiss or early on is a little bit different for like Twisted Minds, but to do it against this type of competition definitely shows that they're a serious contender in EMEA. I want to point out the team Peps also
are largely likely to come out of this group as part of the top 8. They are a very good team, and they've had a great start in their group with like a 3-0. Okay, but you see how desperately they're trying to set up positive sort of compositional matchups for themselves. And when you're attacking on King's Row, when you're so close to the spawn, you can do that. We saw a lot of switching from hybrid, right? You know, between different igen, azt mondja itt, hogy valószínűleg ki fog jönni, vagy feljebb nagyobb szintre a Peps is, mert jól játszottak még ezelőtt. Hát, nem tudom. Nem tudom, bár látunk már teljes comebacket, szóval nem lenne meglepő, de olyan érzés volt, hogy esélyük sincs. Nem az, hogy ez most nem jött össze. And I think it's also like the composition they're running, it's like very difficult, I think, to kind of go against, because a lot of teams want to play fast, they want to play aggressive, they want to play with like a Doom or something along those lines, and they're just like basically playing full counter dive, like, hey, we're okay with you guys. Tényleg amúgy lehet, azért hozott Cassidyt Doom ellen. Naga doesn't get those kills early on with the focusing beam and like gets in, like the whole team kind of has to commit onto those, right? So if you don't get those kills, nem nagyon csinálnak olyat már az emberek, de ha működik. Mondjuk inkább a kisebbeket erőltette Cass is. Nem annyira a tankot figyelte. Colosseo. You know, maybe there's an opportunity here, right, with Colosseo. Like a lot of teams will just kind of like stand there at the beginning, right? Do kind of like do the kind of the még egyet kell nyerjenek, ugye? Really fight, they'll just kind of like wait. You get control, you push a little bit further, you kind of like play that dive aggressive, like maybe you can make something happen. I also think there's, on the flip side of things, a way higher chance that Twisted Minds can... Nem zavarna, hogyha most csinálnának valamit másképp Pepsnél. Úgyis ők választották. Ja nem, fordítva. A TM választotta ezt, akkor mindegy. Is going to be locked in for our third map. Now it is a first to 3. Twisted Minds can have it all tied up here, and basically guarantee their advancement here from this group. I stick around, everybody. Much more to come here from OWCS group stages here. This is Group A. Twisted Minds on the front foot, looking to clean this one up nice and early. Az nem jó. Így 2-0-al. De tényleg érdekelne, hogy fogják akkor itt csinálni. Teljesen más ugye a map stílusa, az egész játék stílus más. Úgyhogy maga a játék, amit te csinálsz a karakterrel is más. És nem ugyanúgy kell játszani. A flankek sem ugyanúgy működnek egy ilyen hosszú egyenes pályán, mint ahol sokkal jobban körbe tudsz lépni. Tehát itt is biztos vagyok benne, hogy lesz Tracer. Mert neki ugye a dash-el egy kicsit könnyebb. Pont itt, ahol a képnél van, ott az üvegfalaknál körbe menni. Hogy legyen egy kis sebességed kibe lépni, mert másképp, hogyha mondjuk egy Cassidyvel akarnál ott felkelni, akkor sok szerencsét. Abból semmi nem lesz. De lesz neked halál. Ugye? Az egy dolog, amit abból ki lehet hozni. Pam, pam. Oké, viszont itt van a Defiant. Tehát lesznek itt még olyan csapatok, akiket ismerünk. Van egy jó pár, akiket nem. Valamint én nem. Őt is tudom ki, de nem tudom a nevüket már. Ezt a 3-at legalább megnézzük. Nem tudom, Amerikánál hogy fogok maradni. Vagy hogy engedi meg az idő.
De minimum az EU-t. Akkor 2 PMTT. Bár tudnám, hogy az mikor van. Vagy jó, mondjuk az változhat. Hogyha mindenki ilyen gyorsan lezavarja a meccseket, akkor ugye mindegy lesz. Az éjfél. Tehát éjfélkor kezdődik majd az Amerika. Igen, abban nem lenne almás. Hát az biztos nem lesz. Welcome back everybody to your EMEA Almás. group A here at the OWCS. And De almás sem. are on the precipice of a comfortable advancement here. A win in this game would be a big deal for them, arguably solidifying them as the #1 team to come out of this GSL group. That's right, we have GSL groups into double elimination playoffs later on here, so plenty of opportunities for teams that stumble. Peps seem to be doing just that in this series. Agresszívabban vagy passzívabban fognak játszani, mint gondoltok? From Twisted Minds, and they mangled them. Yeah, like this is the winner's match of Group A, right? So both of these teams are sitting at 1-0 in the group. The winner of this goes to the main event, so obviously huge stakes on the line. But now the loser is not eliminated; they would still have another match. Stelios, Mega, Hybrid, Kronos, FD God. Mi az FD-nek a rövidítése? Looking at things across the board for both teams, no substitutions on either side. Ruby, Don't Quartz, expect KSA, don't expect any. Alex. I think more now we know what Peps wants to do in terms of composition. How will Twisted Minds Nem olyan hú, de érdekes nevek ezek. Jó, almás Peter, azaz. De beugrott a Doom. Igen, tehát kéne egy ilyen kép folyamatosan, hogy lássam fentől is mit csinálnak. Doom flankel, nagyon flankel. Persze a piros, oké. Na lássuk. Igen, tehát az a része igaz, hogy nagyon ezt a flank utat akarják Pepsnél választani. Nagyon szinte az egész csapat lényegében ott van a másik oldalon. Sokkal agresszív. Ugyanolyan agresszívan. Ne, ugyanúgy játszanak. Ugyanúgy akarnak. Peps majdnem flankelt egy kicsit, de ahelyett csak ott álltak, amíg meghalt a tank magába, úgyhogy nem tudom. TM-nél, Twisted Minds-nál nem annyira hagyják ott egymást, amit látjátok egészen jól működik. Jó, Tracer kiugrál, mert hát ő Tracer, tehát neki az a dolga, meg el tud menekülni, ez megint a másik dolog. Mindenki olyan távolságban van, hogy egymást tudja segíteni. Elbasszad. Igen, hibrid, tehát a Doom az megint fél HP-n van, mindjárt meghalt, megint. Oké. Echo halott. Doomot még sikerült megtartsák, de Kiri nagyon majdnem halott. Hol vannak? Vissza kellett vonuljanak. Értem. Ja. Úgy néz ki. Hát, most értitek, Peps nálam millióval jobban játszik, de ha most őket hasonlítjuk, mert róluk van szó. Nem tudom. Most már megállították őket, mikor elvitték félig. Hát, na. Ugye ezen a ponton van, hogy nem is kell már olyan agresszívak legyenek TM-nél.
Mert minek? Igaz, hogy van még 7 perc, de ha megállítják őket, akkor már win. Nem kell megtolni. Az egy dolguk van most már, hogy ne hagyják, hogy tolják. Nem kell, nem tudom milyen akciókat másra csinálni. Látjátok, most már a hátrébb dolgoznak. Bár Echo egész jó helyen volt, hogy nem halt még meg egy HP-val. Na most. Aha, 2, 3 halál, 1, ám most tolni fogják. Egy kicsit. Vagy nem? Látjátok? Nem kell bemenjem. Úgyse fog bemenni magába, miért menne be. Csak túl kell élje, amíg a csapat odaér. Oké, most én már visszavonulnék. Oké, ő is. Igen, pont erről beszélek. Hova kell bemenni? Amíg nem tolják, addig win. Igen, mikor már nincs HP-juk, vagy képességek visszavonulnak, akkor még egy kicsit hátrébb mennek a robottal. De annyi. Elárulta a helyét részerre. 3 HP. Az úgy. Majdnem. Oké, most mind a kétben kell egy lovos. Aha, lámpát elhasználták. Most lehet, hogy be fognak támadni akkor Pepsi. Most a 10 másodpercen belül. De most kéne, gondolom, amíg úgyis van egy Kiriko ultiuk. Ja. Nincs lámpájuk. És sikerült elbasszák, így is. Mi történik? 360. Jó, spin me. Aha. Igen, a Doomért hozták. Vagy hozta. A Cassidit. Vagy rádobja a gránátot, megállítja. Ha meg túl közel van, akkor ugye jobb klik és Fenderhammer mindent bele. Oké, itt így veszélyesebben lehet megfoglalni. Sőt, biztos. De mennyit húzta az időt megint? Oké, meghalt, de minden cseppét a maradék HP-jának kihasználta. Mire visszaérnek a robotot, igen, már ott a csapat. Már ott a csapat, ők egy kicsit lelassítják Pepséket, addigra beér a tank is. Aki váltott? Érdekes. Még azt hittem, hogy Irammal egészen jól nyomták. Hát agresszívabban akarnak menni. Azt mondják ugyanúgy, nincs idő. Nincs idő megvárni, míg lejár a 4 perc. Inkább megöljük őket. Oh. Ez is működik. Oké, checkpoint megvan. And it's brutal because like you're forcing Peps, like they're gonna have to use some of these ultimates to even just kind of like get out of spawn, make any progress whatsoever. Ott fel lehet menni. Rip, de fel lehet menni. That's just tough. Yeah. Were I a better person, I'd feel more sorry. Okay. Kire megy. Megfogálnak megint. A hibrid. Oké, trade. Legába vannak. Az egy szép punch volt. Okay. Kicsit benyomták őket ott a sarokba. De annyi volt. Néha tudnak csinálni valamit ők is. Which is going to be tough, right? You can match sound barrier for sound barrier here, right? You do have the rush for Peps, but if you invest all of that into this fight just at halfway of the map, I mean, you're absolutely screwed trying to get the checkpoint. Hybrid, they're trying to play in those alcoves on the left-hand side here, just so he's not subjected to the full force of the smoke damage. Has to go in a half HP, and it's an early switch here. Nem tudnak bemenni. Be tudnak, csak rip. A fejes. Meg a fejes. Mi a... Jó, hát ez így...
Ezen a ponton már kezd unalmas lenni. Annyira nincs esélyük. Mondjuk milyen lesz később? Ugye még találkozhatnak majd olyan csapattal, aki azt mondja, hogy hát oké, menő volt, csak ellenük ez már nem ér semmit. Megint 100% volt. Néha elbassza zárjával, bemegy a pillanatban, amikor nem kéne. Két ultiuk van, mindjárt 3, 4, 2 megvan, 2 86%-on TM-nek. Pepsnek már megvan 4. Ki fogja... Most lesz egy ult dominó ebből. Tehát valószínűleg a Peps Lucio várja az Zarya ultit. They have to know the graviton surge is on the for Twisted Minds. Óvatosabban is játszanak, nem ugranak rá az Zaryára. Tudják, hogy megvan neki. Ezt nem engedi el. Úgy, menj el a ponyuba. Aha. Again, Mag Grenade is so messed up. It is so good at shutting down those flankers. Naga dupes up. Igen, itt pontosan ezt mondja. Nem volt baj, hogy nem találta el Tracert. A lényeg az volt, hogy odadobta a sarokba, Tracer már nem tudott kinézni, hogy még egy tárat oda kenjen. Hogyha meg se öli Cassidyt, de ott volt mi az? Az Old Domino. A Cassidyn kívül mindegyik elhasználta. He uses it in order to simply get the bot heading back in the direction of Twisted Minds spawn. It doesn't advance their game plan at all. They're gonna have to find another way to do that. There's a decent chance here. Na? Tolnak 100 métert? Overtime-ba? Tudom, hogy nem. De meddig tudják még tartani? Ott van. Elbassza. Menjük össze. Support, DPS. Másik DPS halott. Másik support halott. És GG. Are going to sweep the series away as Pep struggle to find a foothold. Yeah, I mean, I'm not gonna lie. Like when I saw the matches that we had today, I was like, this is gonna be like a banger. I thought this was gonna be like a really close game between these two teams. Nem volt túl kiegyensúlyozott. I still think Team Peps is a pretty good team, but man, this was just Maradj könnyűben. there from Twisted Minds. I mean, if there was any doubt about how good this team is or could be, right? I mean, that's got to be out the window now. I mean, they just look. Tudják-e tartani vajon ezt a szintet majd később is? Yeah, very impressive stuff from them. Now advancing, of course, to the main event here in stage 1, and I think it was pretty clear to all of us that they sort of belong there. We have, you know. Yeah. Pretty insane roster, and let's not forget like Kelex's involvement with like Team Saudi Arabia at the World Cup really carries over here. That's és itt van Zoe, nem akar mondani valamit? Következőt kommentálja te. Gyere vissza. Nyomjad neki. Yeah, it felt like Team Peps they kind of just had like one approach to this, one playbook, and that was it. And they tried to run it against the wall. It was quite unfortunate to see, just not working out for them. Twisted Minds were controlling the tempo. Az volt a gond, hogy nem is próbáltak meg más taktikát. Legalábbis én nem vettem észre. Így Peps lezárt valamit az elején, egy csapat összeállítást, egy taktikát, és azt nyomták végig. Annak ellenére, hogy nem működött. Vártatok volna valami arra, ami mondjuk megállítaná őket. Tehát például bemenni nem tudnak. Olyan agresszívan játszani, ahogy mondhatni kellene. Nem tudtak volna. De ha meg tudják állítani
ezeket a nagyobb támadásokat, akkor lehet, hogy mindegy lenne. Hogy elég lett volna. BSC és LRG. Az két box kesztyű, ami fog egy párnát, és alszana. Left, right, glove, az lenne az LRG. Nem tetszik, nem tudnak valami menőbb neveket kitalálni. Valamilyen true gamerteges dolgot. You also know that, like, that's why KSA is playing Ramattra, because he knows his opponents are going to change the composition a lot. He wants something that's really very strong in general, that maybe doesn't have, you know, overwhelming matchups against anything else, but it's just good, you know, against sort of any other main tank. But they had chances, like, to put some pressure on this Cassidy. I think the dive makes sense, right? You have to find a way to get on him, but they weren't able to do so. And again, it's going to be... De már annyira dive-olni akartak. Hozok egy Winston-t, ha már be akar ugrani, esetleg. És azzal legalább le tudott volna zárni valakit a csapaton kívülre. Ugye a buborékkal, a pajzsal bezárja, és akkor nem tudják hílálni, vagy valami. Hogyha minden áron be akart menni. All inning on quartz, like we kind of like get rid of the Lucio or get rid of like the Baptiste or something like along those lines, right? Or at least forced out bubbles like onto those heroes and then go for the Cassie, right? Like figuring out a way to like punish that and then seeing what Twisted Minds would do, because we never really got to see that in this series at all. And I mean, so far they have not really been pushed, neither in the Swiss nor in the groups thus far, and they are now, of course, moving on to the main event. Peps are not out just yet. They will still be having a chance to also qualify for the main event. They're a stacked roster, so van még egy esélyük, de no. Now we're gonna take a very quick break for now, azóta neve az egyik csapatnak. Afterwards we will be back with Csipi csapasz. Na jó, de az legalább egy mém. Érted? Vanka. Akkor legalább ott van, hogy mém nevet adunk magunknak. De nem csak így valami teljesen random. Az kéne legyen. Itt a végletek működnek ebben az esetben. Vagy valami kurva megbaszó nevet adsz magadnak, vagy magatoknak, ugye? Vagy a legelbaszottabbat. Nincs különbség, vagy nincs, a kettő között nincs, nem adunk olyat. Vagy legalábbis megpróbáljuk. Ez a két opció van. Ők az elbaszottra mentek. Csipi csapá. Csipi csapá, dubi. Jó, befejeztem. Hogyha tényleg az a nevük, hogy left-right glove, akkor a csipi csapát bármikor választanám a helyet. Bármelyik pillanatban. Igen. Mennyire jó lett volna. Hát csipi csapa, és akkor ha magyarul akarod mondani, csipet csapat, vagy mit tudom én. Úgy már nem annyira jó. De lehet. Igen, Toronto Defiant, vagy igen, lesz. Amelyikkel másik itt nem tudom, LG. LG. London lenne? Az LG. London valami? Lucky Gold Star? Lucky Gold Star. De az koreai.
Ja nem, az nem Overwatch, az csak valami random cég, értem. Meg ugye az LG-t adja ki. Gyerünk már, tudom, hogy itt van. Luminosity, az bazd meg. Tényleg, Luminosity Gaming. Az. És a CN. Nem emlékszek már ezekre. Team China. Az hittem, hogy az. Welcome back, friends. Our second match today, we'll see our Group B winners. Booba Spray Check and Left Right Good Night duke it out. And just like our first two left, teams, right, gig. neither of them Nem have glove, been hanem dropping gig. a map Wow. thus far in their opening matches Wow. in the groups. But let's discuss Igen. the two teams Csipi-csapa in mindenek depth. felett. On one side, of course, Booba Spray Check. Their roster, we got some nice firepower in this one. I'm actually really excited. Kai and Kevster, that's a duo. Hogy ők. Not to mention Coach Gumba. Őket néztük tegnap, bazd meg. Massát és Kevstert, ha emlékeztek. Meg Vexolát. Nem, mert Massa és Vexola volt a Kevster, csak próbáltam. Őket néztük a tegnap. És jók voltak. És utána volt még Ghost 91, ugye, akit láttunk az ilyen practice meccsen játszani Massa helyett. Na ez jobb lesz. Miért ilyen fura divának a feje, látjátok? Gondolom, hogy a Mac van ott mögötte, csak olyan, mintha valami hülye korona lenne a fején. Kevster, Kai, Tracereznek, Diva, egészen jól nyomta Divával. Yeah, it's explosive. On the other side, of course, we got Left Right Good Night. According to Admiral, actually, Left Right Good Night. Buzz meg. Some of those players will be playing from the NA region. I mean, so that's a good excuse heading into this. Half these guys are like from the Illinois State University team. Exactly. Like Kuffa, Ariel. I mean, yeah, that obviously is pretty interesting. I mean, one of the players I'm very excited about, I don't know if we can see Gala because maybe there's so many of this team is playing from Europe. Mamone obviously looked really, really good in our Flash Shots tournament towards the end of last year. We know most, hogy belegondolok, hogy mondta, miért játszanak Amerikából az EU cuccon? Az így nem azért EU az EU, mert nem Amerika? Goose, tetszik az ő neve. Skyle? Vagy mi? Admiral? Érdekel, nem tudom a másik csapat, hogy játszik. Yeah, their opponents, I'm thinking this could be a little bit rough. Bubba Spray Check, looking hot to drop. Yeah, it could be a one-sided affair, but let's see. I have faith in every team until they prove me otherwise. So okay. Let's get this one on the road. I have faith in everybody until they lose, and then I lose faith. It's simple math, Matt. It's simple math. Yeah, gyakorlatilag amúgy én is így így drukkolok a csapatoknak. Faszák vagytok, minden, amikor veszít a másik. Ja. Where do you want to see them take nekem nincs ilyen, hogy érdekel a csapat. Szaúd-Arábia. Az mondjuk érdekel. Tehát kurvára berobbantak még ugye a ligában, amikor az volt. Úgyhogy az valószínűleg, amit ott tudtak hozni, meg a C9 a végén, meg a fasságok, meg az eszméletlen comeback, az így megmaradt. I think Control is really just like personal preference. Like I don't think any of the maps on Control like change like vastly the compositions you're gonna see like run, right? I probably think you'll see a lot of like Lijiang Tower come out of like teams. So those would be like the two maps I would look at and say like you're gonna see, you know, potentially a majority of series have those two maps in it. You know, Actually,
actually. No, you go ahead, Mitch. Actually. I was just thinking. I think like if we think that these tracer hit scan compositions are really powerful right now, like Kai and Kevster in that role, I don't really know how you could ask for anyone better. And the fact that your opponents are playing on some ping difficulties, like I don't have as much faith. I think. In left, right, good night here. I've got to say it. I think Bubba Spray check are filthy. Igen, én sem nekik drukkolok. Yeah, Hülye a nevük, és láttuk tegnap a másikat is, hogy játszottak, úgyhogy megyünk rájuk. Tehát a Lucio gameplay az még mindig top, amit Massa mutatott. What has been established thus far in your guys' opinion? What's going to be the main comp we're going to see? Kariko Lucio, I think in supports, I think that is always going to be a really strong support combo. Baptiste and Moira, I think, are kind of like there. Don't expect to see like Ana, Lifeweaver, Mercy, probably not, anytime soon, maybe. I know at the next update there's a scenario that happens. And then I think after that it's a little bit more open than I think in the past. Az a baj, másik csapat nem ismerem, nem tudok sokat hozzászólni ehhez, úgyhogy ilyenkor csak hallgatjuk, amiket ők mondanak, ők jobban tudják. Jobban értenek hozzá. Hülyeség, hogyha jó is lenne hozzátenni valamit, hülyeséget nem fogok. Tracer mindig jó. Tracer pontosan olyan, mint Doomfist, amúgy. Ha jó, akkor GG. Akkor tudod, hogy jó, és nincs mit csinálj, veszítettél. Ha rossz, akkor a te csapatodban van, 1. 2, ha rossz, azt is ugyanúgy a pillanaton belül meglátod, semmit nem tud csinálni. Vagy mindent tud, vagy semmit nem tud csinálni. That may be reasons why you take her over Genji, who can have difficulties getting out of some of those engagements. It gives you the most flexibility, nagy különbségek vannak. For that individual skill to shine through, and that's what a lot of these teams are trying to bank on. They're trying to push their tracer. Általában mindig ugyanígy a végletekben mozognak. Ritkán látol olyan Doom vagy Tracer játékost, aki ilyen amúgy középkategória, nem volt jó, nem volt rossz, kb. Csinálta, amit kellett. We even saw a lot of teams in the qualifiers play like Ash comps because teams are mostly playing like rush on rush, right? And then the dynamite ticks that passive like constantly. So like I really think just have those 3 heroes in and then figure out whatever else is around it. Probably no Reinhardt. Just stay away from Reinhardt, I would say. At the moment, igen, Ryan most. You're at a pretty decent spot. Ryan most no. Right on. I mean, as you can tell, we do be akárhogy nézzük, Ryan semmiféleképpen nem működik. Talán az egyedüli dolog, amikor működhet Reinhardt, és az inkább az én szintemen, ugye, mint az övéken, amikor meg kell tartani a pontot a legvégén, a kocsit, hogy ne tolják be. Mert ugye akkor így is úgy is közel harcba nyomjátok, és hogyha pontra akarnak állni, akkor say hello to my kalapács. És akkor van valamennyi értelme. Azon kívül soha semmilyen értelemben. Ha csak nem fognak buffolni valamit rajta. Meg kéne. I'm enjoying this. I'm just milyen érdekes lenne. Ugye Ryannak van tűz a páncéljában? Nem tudom, minek lenne értelme. Hogyha meggyújtana a Fire Strike, mi lenne akkor? Ugye tűz, bazd meg. Mauga meg tud gyújtani tölténnyel. Miért nem tud meggyújtani a Ryan Fire Strike-kal? És ad egy ugyanúgy, csak egy nagyon rövid ilyen overtime égést. Nem kell annyi, mint Ashnek. Az már sok lenne. Vagy kombózzának egy olyat, hogy be kell mennie, és hogyha mondjuk 3-szor megütöl valakit, akkor begyújtja. De muszáj adott időn belül 3-szor, vagy 2-szer, vagy nem tudom hányszor megüss valakit. És akkor meg is gyújtja. Vagy ez nagyon hülyeség? Valószínűleg.
Inkább a Fire Strike-nak lenne több értelme, de a legjobb lenne valami, amivel több ideig élné túl azt, hogy bemegy. Vagy, ugye, most addig nyomjuk ezeket a hülye ideálokat. Mi lenne, hogyha Ryan-nak a charge olyan lenne, mint Divának a Matrix? Vagy mint Roadhognak a healje, hogy egy olyan méteren futna. És ami azt jelenteni, hogy mondjuk egy-két másod, nem tudom, mondjuk egy 2 másodperces cooldown-nal folyamatosan tudnád használni, de ugye lemegy a méter, szóval az a távolságot jelenteni. És akkor, hogyha elhasználod az egészet, ugye az egy full charge, ahogy eddig is használtad, tehát az nem változna semennyit. Körülbelül ugyanannyi idő lenne, hogy visszatöltsön a charge, de hogyha nincs maximumon, akkor is tudnád használni. Ami azt jelenti, hogy például közelharcban működne. Ha el kéne menekülni, és van egy kicsi a töltésben, akkor meg tudnád adni magadnak ezt a kezdőlöketet. Milyen lenne már? Kipróbálnám. Kurvára kipróbálnám ezt amúgy. Főzünk itt valami érdekeset. A Cosmic Crisis, ez már lejárt amúgy. Jó, tudom, ez csak a Season 9 trailer. Azért van benne. Talán ez volt az egyik legszarabb ilyen PvE. Mit gondoltok? Az a 2-3 meccs, amit nyomtam rajta, elég is volt. Pere. Igen, ezek a skinek már nincsenek is benne a shopban. Ezt viszont még nem próbáltam ki. Ezt a csapatos cuccot. The Champions. Sose fogom elérni. Soha. Ami nem baj. De menő lenne. Ha csak platba. Ha elérném a platot mindennel, tehát így, hogy stabilan. Elég is lenne nekem. Hát elevasz a YouTube ezért. Welcome back everybody to our coverage of Group B here in our Attila, elkapcsoltam a YouTube csetet, nem OWCS. láttam. That's a mouthful. I'm back, I'm Mitch Leslie here, joined by Matthew Morello. And we are about to jump into our second series of the day. Bubba Spray Check versus Left Right Good Night. Looks like the Lijiang Tower and Samoa bands came out, and yet we have a Samoa selected. So yeah, I was it's a little bit of a curveball. We didn't cover all the rules in the map veto process, but that seems a little bit. We're gonna ban Samoa, and you just like, well, no, we're just gonna select it. Doesn't seem like you can do that. We'll get an idea of what that map is. But King's Row, like I mentioned, that seems to be a little bit of a staple there that I think we'll kind of see come through, and then Colosseo for that push map. Yeah, probably no surprises there. So we're waiting, of course, on the confirmation of what that first map is likely going to be. So plenty of time to chat here, Matt. We sort of covered what we expected to see from the metagame already here. The maps in this series, again, Colosseo coming up again, not hugely shocking, but it's important to remind everybody that the winner of this match will advance to the main event. We've already had one day of play, of course, covered by a fantastic community of co-streamers, where teams sort of through their first games here.
So that means Twisted Minds already representing as part of that main event. Igen, ugye tegnap nem volt még. Down in size to have that top 8 to play in a double elimination bracket. Nem volt még kommentár. Ami még mindig meglepő, nem tudom, hogy miért nem akarták. Yeah, so I mean, this is a huge match, right? Like you never want to end up playing in that loser. Nagyon kevés ember nézett bele. Mert ugye így ennyire eldugták az infókat, sokan nem is tudtak róla. Even with their kind of like poor performance, the first map will be Nepal actually. So you can't pick a map that's banned. So they banned Samoa. They can't just turn around and select it. So Nepal. Okay. No, we're gonna go to Nepal here. Ha valaki hozza már egy ilyen gravitációs akármit, kérlek. Valakit húzzatok le a lyukba, vagy valami. Kérlek. Legyen valamilyen. Uncharitable a little bit towards this left-right good night team with a number of players that are based over in North America calling for a pause already. How many more pauses you guys want? Was more pauses? Oh, they're getting another one. Chat. Yeah, so get a little bit of a pause here. Pause. Looked like Vestolo was playing Ramatra, so could see Ramatra kind of like rush, so to speak, come in there with Monson the Lucio. So potentially some early signs of what we'll see in this series, but újra indítják ők is a játékot, szarul megy. Yeah, and again, I mean, there are a number of individuals on this left-right good night team though that, despite perhaps some ping issues that they're trying to overcome, are still some pretty exciting prospects. I think Bimone, of course, playing igen, for annak lenne értelme. Great Britain. Ugye egyik itt játszik, másik ott. Wales. Amerikából, Európából összeszedni az embereket lehetnek. Mondok pingre. Admiral, Ariel, V. Maimone, vagy mi, és Lito. Potentially still based in Europe here. Quite a mix between these guys. Yeah. So obviously, remember Gala from SRP Check, right? Someone we got really excited about during Flash Shop's Holiday Showdown. Who played for Hiriko was incredible. Played for Team Spain, I believe, as well. That's right. So players on this team, like from like all over the place, right? Like contenders, World Cup, like Overwatch League appearances. Or really from like all different parts of the globe as well, right? Just kind of coming together here in EMEA to try and put up a really good fight against the Bubo Spray Check. Yeah, I mean, Pistola, I mean, nyomunk most egy gyors reklámot, hogy ne legyen meccs közben, jó? A legrövidebb. Definitely terrifying. They're just terrifying. Cloudy, I think, was actually coaching previously. He might still be coaching this roster. I think SRP Check was coaching. És akkor most nem lesz meccs közben. Matchup, right? So both of these teams right now sit at 1-0. Yeah, they both 3-0 together. Okay, Ram. Yeah, they both won their game Moira. yesterday, so both of them sit at 1-0. Lucio. Teleportos váltani fog. Tracer. Aha. Tehát Ash vagy Soldier. Hát Soldier nekem jobban tetszik ezen a pályán, hogy kellene választani. Bár ugye, hogyha úgy játszik valaki, mint ő, Beetle, akkor mindig. Micsoda Prefire. Igen, már 40%-on van. 3-at belelősz valakibe, de hogyha a dinamittal elkapsz több embert, úgy tölti az ultidat, nem igaz. Nem tudnak bemenni. Milyen érdekes. Aha. Massa is. Moira 90%-on ultival, tehát Scrimzo, nem igaz. Massa 70-en. Left-right-nak is ment valamint töltés, de nem is haltak. Egyszerűen nem fogják a pontra engedni őket. Az fog történni. It's annoying for her though, because she is using healing resource to do that, or the orb cooldown. So it's worse for her than other supports, I feel. Yes, this is Coalescence here.
Ja. Ezen a ponton ez már spawn-camp. Yeah, and you can play a little bit more aggressive here for Boo spray check because you want to play around that like burst damage. Lucio nem tudom pontosan mit akarott a... Let him farm out the Ramantra with a power block, right, and then just Lucio mi? Tracer ponton. Csak úgy áll. Oké, elvesztettem a fonalat, hogy mi történik. Megint egy ulti dominót benyomtak. There's no sound barrier, I guess, to keep him standing. Bubba Spray Check more than happy to get 80%, and be done with it here. But Left Right Good Night don't expend their own Lucio ultimate here, so it's not as if Masa has created a huge advantage just letting that one go through. No, yeah, you potentially, should have seen them kind of invest that sound barrier into that as megint benyomta a tüzet. Dynamite goes out, that'll just tick down Kev's for a little bit, but same with Vestola, but they'll keep those players all healed up. Kíváncsi vagyok, milyen szinten fognak most agresszívak lenni. Beugranak, vagy lepróbálják vinni legalább valakinek a HP-ját előtte. Ó, ott a pressure. Aha. Oké. Oké, ezt megnyerte most DSC. Az utolsó pillanatig megint várt Massa, mindig azt csinálja. Tehát tegnap is azt csinálta. Az utolsó pillanatig várt, hogy elnyomja a barrier-t. Hogy 100% lejjön, hogy akkor már nem tudnak csinálni semmit. Yeah, it looks like maybe Ramon on the point, just kind of contesting as this will be the Kitsune rush here. 4 left, right, good night. So trying to just push them back a little bit. They'll get 2 kills off the back of this, but the Boo spray check getting to 99. 99, beér Lucio. Micsoda. Látom most hol van Lucio, elviszett. Ó, hát... That's a death sentence. Obviously, the Ash is important, but when your Ramatra's in the front line, it's not as if you're lacking damage necessarily. Még egy harcot, hogyha megnyernek, akkor is. Akkor is megnyerték. Oké, szép. Kai halott, lebukolta Massa a másikat. Ezért jó itt Lucio. Meghalt. Nem tudott elmenni. 88. Vissza tudják olyan még foglalni? Leftelejték? Hogy megpróbálják egyáltalán? Nem engedik be őket. Nem engedik. Igen, benyomta a lassítást az egyik oldalra, az egyik kijárathoz, beállt rammal a másik oldalra, így nem jött át. Annyi volt. Point here on the Paul. See if there's any different comp changes coming up here for either of these teams. As Left Right Goodnight was hovering that Doomfist for a little bit. Moira Lucio setups here. The benefit from the close proximity of the village point. Nem változtattak semmit, ahogy látom, de most mindenkinek Moira Lucio van. Tracer másik maradt, igen, fent kezdenek. Fent kezdenek. Ez is nagyon fontos. Kíváncsi vagyok Sojourner, hogy kit lő meg inkább a jobb klikkel.
Igen, annyi töltény van Soldiernek, hogy van, hogy nem is az a lényege, hogy eltaláljon valakit. Csak valahol egy valaminek a sarkát lövi, ameddig csak tudja. Hogy ne tudjon kijönni a másik. I don't get the kills from players that are split off a little bit, so you give up 8% to probably gain, 20 or so here for Budo spray checks. Pretty good trade there. DSC jobban. A Moira-nak, Cycle-nek mindjárt ott az ultja. El is nyomja. Hát ezzel sebezni sokat nem fog, ezzel inkább csak megmentette a csapatát. Igen, inkább sebezik Moirával, mint healálna. Mondjuk igaz az is, hogy ezen szinten sokkal jobban... Kiszedte. Ezen szinten sokkal jobban kihasználják azt a részt is, hogy Moirának a healje még heal-el akkor is, hogyha már nem nyomod valakire. 3 másodpercig? Úgyhogy gyakorlatilag amíg megy az auto-heal, addig tud sebezni, és utána megint nyomsz egy kicsit. Annyi kevesebbet, 70 körül heal másodpercenként a Moira, de az az automatikus, amit rajtad hagy, az 51, vagy valami ilyesmi, ha jól emlékszem, 51 másodpercenként, úgyhogy kevesebb. Van, hogy ez elég. Lehet elég. Nagyon sokat használják arra. Szép. Little beindult. Nem egyszer kivégeztek át, látta, hogy ő probléma, és most egy kicsit ráragadt. Igen, Vessel egy kicsit passzívabban használja a RAM védekezést. Inkább arra, hogy be tudjon menni, vagy elmenekülni vele. De Ariel csak befut vele. És mit csinálunk? Mármint mi? Igen, átmegy Tracerre passzívba. Bubo spray check. Vagy spray check, vagy mi? Az a nevük. Jó, az oké. Az se egy érdekes név. I'm really impressed with Lethal so far for obvious reasons, but Mamone is doing a great job of viszont putting pressure on Martha egyenlít, constantly. left right. Being a loose end, forcing Lucio to group up with the rest of his Bubo team. He wants to do anyway, but spray again, usually check, at low igen. health. Massa might want to hold Bubo, this at Dr. least Bubo, until the stall gets a csapata. little closer to Ariel here. They get a fight on the point. Here it comes. Ugye. Sound barrier deployed. 5 people catching this annihilation might be short-lived here. Ariel Hogy nyomja? eventually gets Jobbra-bal, over the heal, side. speed. But Lethal finds yet another one. It's Kevster getting taken down by Elfáradna az ujjam, hogyha ilyen szinten váltogatnék. 90. Beérnek? Hát átváltott Doomra, úgyhogy valószínűleg ő be fog érni. Bárki tudja, lehet, hogy nem engedik. Doom még beugrik egyszer, aha. Nem biztos túléri. Doom nem éri túl. Ja, GG. Ez a pont megvan. Nem, a sokalni Tracer. Nem ment be. Nice. Nem tudom, de hol volt Tracer amúgy? Tehát benn volt a ponton, nem volt bent, és kameraváltásnál már nem ment vissza. Looks like we're in for a way closer series, I would say, than kind of what we just had in our first game of the day.
Well, you know, Google's spray check just looked really good. I know later into that series, right? You know, on the final moments in Nepal, right, with all those ultimates, they kind of, you know, played that game really effectively in terms ugyanúgy of játszottak, mint tegnap. Yeah, I think we set low expectations for Left Right Good Night coming into this game, especially with the news that they might be dealing with some ping issues, but they have subverted that entirely. Ugyanúgy, egészen agresszívan, nem nagyon akartak meghalni, egy kicsit többször haltak meg most, mint a tegnap amúgy. Jobb volt a, nem azt mondanám, hogy ők voltak figyelmetlenebbek, hanem jobb volt a csapat, aki ellen harcoltak. Jobban megtalálták left-right-ék azokat a pillanatokat, amikor ki lehet valakit szedni, de ennek ellenére rohadtul nem tudtak bevenni. About to verge on, you know, 5 or 6 ultimates, Annihilation was a massive one there just to let Vistola play more aggressive. I mean, yeah, you had like 4 ultimates there, you know, and there, like, you also went into that fight with sound barrier versus no sound barrier on the other side, right? Like, even though Ariel had the Annihilation, you were able to just burst him down pretty fast and then just move on. Igen, erős tud lenni a barrier. After that, so. Really competitive. Bebiztosítja vele. Yeah, you pointed it out. Blizzard World will be a popular one, and so it has been selected in this series as well. Stick around. Bebiztosítja a harcot vele. És inkább arra használták, nagyon ritkán védekezésre, de a legtöbbször arra, hogy amikor bementek, az utolsó pillanatban rányomta az ultit, hogy ne legyen esélye az ellenségnek, hogy meg tudják nyerni. Mert ugye, ha esetleg nem tudják megölni őket ennek az egésznek a végén, a Lucio ultira már nem tudnak visszaválaszolni azon a ponton. Nem tudják azt mondani, hogy oké, akkor most mi jövünk és bemegyünk, vagy ilyesmi. Mert nem, hát mennyi HP-juk van. Azt nem darálják le, csak úgy 1-2 ultival. Érdekes közök a zenék. Akkor ugye még 2-t kell nyerjenek. Ott látjátok, bezárta, átment a másik oldalra, ne tudjon. Nem tudjon semmit csinálni a Lucio. Nagyon jól játszanak. Az egy baj, hogy nem értem teljesen, hogy mit csinálnak minden lépésüket. Olyan gyorsak, olyan agresszívak. És ugye, ahogy mondta tegnap is, hogyha én csinálnám ezt akármilyen szintű, hasonló, agresszív játékot, én sem talál. Az itt nem működik. Nem baj, nézzük a következő meccset is, milyen pályán lesznek. Változik-e ugyanúgy ugye a játékstílus? Attól függően. Na. Lássuk. Thanks for being with us so far today, folks at home. Yes, already we've seen Group A. Hányan nézik amúgy? To the main event and now over in Group B.
17 000, több mint 17 000. And of course, here's your lineup with some substitutions being made as Ghost is coming in here, which may indicate a double flex support approach for Blizzard World, our second map of the series. Blizzard World, okay. Yeah, Blizzard World with some high ground. Interesting that you kind of like drop the Lucio potentially, but maybe they want to play something that's a little bit slower. Doesn't want to. Ez mondjuk jó kérdés. Luciót hoznak-e Blizzardra? Ott tényleg nem olyan jó. Ánának van értelme, Divának nagyon sok értelme lenne. Tracernek is. Aha, váltott. Nem láttam a DPS váltott valamire, mert valószínűleg fognak hozni valami snipert. Egy minimum-es. Sojourn. Még Sojourn is fel tud ugrani ugye high groundra. És védekeznek-e vagy támadnak? Védekezésnél is agresszívok lesznek? Jó, lássuk. Tracer, Sojourn, marad a Lucio, és váltanak Kirikóra. Viszont nagyot váltottak. Bobóék. Tehát hoznak snipert. Hoznak snipert és inkább poke. Vagy mi az? Lassabban fognak játszani most. Oké, aha, Vivet vált. Aha. Torbot hoz. Is this to answer the tracer primarily? No way. Okay. Ez érdekes lett volna. Tehát akkor a videó sem marad. DPS sem maradnak ugyanazok. A tank viszont nagy különbség. Meg a supportok. Your traditional kind of like quote-unquote off tanks, right? So it's a pretty good hero to have him on here, and then you know, having Crimzo on the Zen, right? Just should be a large sum of damage coming from him this game. Egészen okos innen játszani. Nagyon sok oszlop van, ahol el tudsz bújni. Crimzo nestled just in the corner, Kaya finding a vantage point enough to rip the head straight off Sile. And Ariel won't get nearly enough healing here. Slow and Steady wins the race for Bubba Spray Check, and they move in and take residence on point A. And you can't have your Tracer like punish the Zen. Like you imagine this is going to be pretty long. As Ariel actually moves over to Diva, so szépen, most lassabban csinálták amúgy. Hozzájuk képest. Tehát tank, meg egy-két ember bemegy. Mi az? Tank, Sojourn bemegy, Tracerrel. Fordítva, Tracer és tank bement. Sojourn ott valahol a középen dolgozik, és gyakorlatilag nem tudják megölni Zent, olyan hátulról lövöldözik. Még ki van ott hátul? Tracer? Oké, Little annyi. Diva az halott. Diva nagyon bement. Beugranak egyenként, de miért? His immortality field there used to keep Crimzo alive for a brief period of time after the pulse bomb, but eventually he gets taken out, and I know Ghost has done a real nice job on the Baptiste, being able to keep Crimzo alive. Really difficult. Hasonló meccs lesz ez is. Whether it's burst damage coming in from the Sojourn or no Tracer just kind of constantly harassing. Oké, high ground végre. Oda meg kellett várja. Ultik megvannak. Bubónak. Nem vagyok benne biztos, igen, ez nem lesz ulti dominó. Meg fogják tartani. Bubó nem használja most egyiket sem utána. Oké, most megállították őket, de ugye ultiba is került.
You're probably going to save onto this sound barrier for when you see like the gravitic flux come down. Being able to save people from Vistola's ult as most megnyerik, betolják ebben a harcban, hogyha valamit nem rontanak el nagyon. This is going to be so difficult to contest though, right? Like that high ground is so nasty to have to push into. You need the Sigma, like all the Sigma's utility, right? The kinetic grasp, the shield, just to get people in here. Nem tudom, miért mondja, hogy nehéz lesz a high groundot. Alapból a high groundot elfoglalni nehéz lesz, de tudják. Úgyhogy felmennek. To the soft underbelly of this composition entirely. Sile takes a railgun, no headshot, but still enough to put the fear of God in him. Vissza kellett vonuljanak. Próbáltak egy... látom. Próbálnak körbe menni, a kocsira állni. Úgyhogy onnan mennének a kocsira. És takarásba lennének ott már egy kis ideig. Nem, nagyon bementek oda. Aha, tolják. Hátrébb akarták nyomni őket. Mi történik? Ez nagyon szép volt. Bár a Zen az segít. Nem tud kiugrani. Rip. Azt hittem, hogy valaki. Igen, kis felhír, nagyon gyakran kell csinálni. Amúgy. Hogyha valaki nem tudná és tankkal játszik, akkor ez nagyon fontos. Tankkal, lépje vissza, várd meg, hogy felhíleljenek. Menj be megint, és ezt ismételd meg ahányszor csak kell, mert nem tudsz máshogy csinálni most vele. Nem elég egyszerűen most tank arra, hogy durva dolgokat túléljen, főleg így a kevesebb héllel. Majdnem betolták mondjuk. Sokkal jobban működik nekik ez a high ground most, lett rajtnak. We will straight check from completing the second checkpoint. Yeah, I mean, like you said, he forced the composition change now. Vistola realizes he needs more mobility. They keep getting caught, trapped up inside, disruptor shots. Próbálnak most egy kicsit szétválni. Egy része felmegy a csapatnak, addig Tracer próbálja a kocsit dolgozni, mert akkor szét kell váljanak. Tracer túl tudja élni magában, mert híleli a kocsi, meg ott a recall, meg minden, úgyhogy tud kontesztelni. És ugye left-right-nak el kell dönteni, hogy vagy... Sikerült! Neki is. Trédeltek. Egyenlően vannak, de mindjárt meg fog halni. Majdnem sikerült, nem fogják bevinni. Ja, de. Miért keverem össze mindig a színeket? Összekevertem, hogy ki kicsoda. Kevster goes in, on the lethal, just akkor sikerült very difficult for him to survive. And you give any extra advantage over to Kevster, it's going to be difficult. It's difficult to stop him already. It's going to be even harder. Jó, mit fog megállítani vajon a Sojourn képességgel? Középre teszi, vagy hogy ne flankeljenek. Oké, ezt megállította. A double kill az most nagyon nagy volt. Nem baj. Legalább együtt tudnak bemenni. Fél perc még. Nem tudom, hogy ennél már sokkal tovább tolnak. Nem vagyok benne biztos. Főleg így. Igen, most elnyomnak mindent, amit még lehet, ezen múlik. Oké, hogyha így csináld. Kai, gyerünk. Még egy.
Most elment az a vonat. The DMAC is huge, but it's also like they end up maybe they think they can actually save aerial there. They end up using the sound barrier and they end up using the barrier and just getting the baby diva, not actually getting him. Beviszik, bazd meg. Figyeljetek meg, hogy be fogják inni. Bazd meg. Nem hittem volna. Oké, itt nem hittem, mert egészen összeszedték magukat, sokkal jobban együtt játszottak. Nagyon jól kihasználta a high groundot left-right, amúgy. És nem volt elég. Nem volt elég. Pedig olyan killeket nyomtak még onnan fentől. És mégis. Yeah, and I do wonder if like what spectate wants to do and maybe play like the Sigma is even better on defense because you have the natural high ground, right? You're not having to like fight for it like just inherently by being on the defensive side. You're kind of like giving it, where the Sigma with the shield up there and whatnot can be even harder to get rid of. So ready for potentially like this composition works even better on the defensive side. Maradnak ugyanazzal. Again, there's always the question that if the Sigma is forced to the low ground. Or is forced to commit, regaining the high ground in a pinch, something that Diva was very good at doing. De milyen érdekes, hogy Ghost játszik most a bubonát, nem Massa. Leváltották. Őt majd hozzák megint Lucióval vissza, hogyha kell, gondolom. Everyone else has to try and pile in around or ideally behind the Sigma to make sure he just doesn't get taken away for free. So it's a very strong position up there. So I want to see left, right, good night. Sort of see if they can tease any of these elements from BSC down to the low ground and force that. I think playing the Genji is good here. Like you kind of want to play something that's a little bit more all in, so to speak, right? And Echo, I think just like the sight lines are so long here, and especially with a Zen back on the other side. Like mondjuk igaz, hogy támadni, nem védekezni. Az nagyon nem mindegy. More than happy to draw out some cooldowns as he feints an attempt at taking the high ground. Igen, hallja, hogy ott van az a tracer, de valahogy nem sikerült csinálni semmit. Oké, nem tudom miért töltötte fel most a Sigmát. Oké. And it won't even need to be a headshot to clean up lethal. The Genji now is gone, tip of the spear. Nagyon szép. But goes to the lion's share of the healing gets taken away, and that entire backline has been compromised as left, right, good night have found. Ja, már csak ketten maradtak. Yeah, both supports are just so low, trying to play around that immortality field. And that regenerative burst is still alive, but not able to do so. So even though you lost a few players to left, right, good night on the initial push, eventually they just come out. Ez ugye nem jelenti azt, hogy még nem tudnak nyerni. Torb here against the double flankers plus the Diva, quite effective, just like taking shots at an off angle. He's also so tanky now, right? The 300 HP with the armor, and then also the armor with the overload, right? So Torb becomes a very difficult target. That's why they switch off of the Genji, go over to the Soldier. Yeah, and Kai knows that's going to happen. He's trying to force. Ja, meg tudom érteni, hogy miért nem hoz már Genjit. De Torbot? Tracer miatt hozza? Tracer, Lucio, az ilyen flank dolgok miatt? Eldugja ugye, és hogyha valaki benéz, akkor rögtön elkezdi a sebzésre. As that turret down, Lethal's able to clear that just a little bit earlier now, and Kevster would like to find a brief window to wrap around here, but the pulse really needs to go on a Kiriko if possible. Szép. Nem. Mi? De meghalt Lucio. Megint trade volt. Igen, az egyik ráteszi, a másik is ráteszi valakire. They always have that immortality available. They're very unlikely to get that drawn out unless the fight is already well and truly broken down. Yeah, you're also like trying to push into the high ground, right? Which has, like we talked about Zen with the Discord and the amount of damage. Nem látom még mindig, hogy hova tette a turretet. Like the Baptiste can also put down a considerable amount of damage and also kind of keep the healing output going at the same time, right? So you're pushing into that, the Torb turret at an off angle, like it's really difficult. And then now Pistola on the Diva can just like kind of like fly in, contest the cart, cycle there with Kevster, right? It makes it very difficult to get any progress. Nathan wants insta kills, very much so. They've definitely tried the transcendence is online for Crimzo. So they don't want to draw out FPS drop nálunk, engagement. They want an insta kill.
Kóstolgatják egymást. Oké. Igen, de nem tudom, hogy miért nyomta el a transz. Azt hiszem azért, mert mikor Diva berepült, azt hitte, hogy valakit ki akar szedni, az érdekes. Ott van, látom, hol a turret. Tényleg nagyon hátra teszi. Lethal able to find that in skill we mentioned earlier on here, and that was a fight where Transcendence was drawn out of BSC, and they still get crushed. Even more importantly, you've maintained a sound barrier for your next engagement. Szép, most már egy kicsit összeszedték ők is magukat, tudják, hogy kell ellenük játszani. Do you stay the Torb here? I think you probably do just for the ultimate, but I think after that you can... Az a baj, vagy a jó left right-nak, hogy a pozíció, amiben vannak, már megállítja a high groundot. Egy kicsit magára is nyomott belőle. Okos volt. Rátette a kocsira, mondjuk így is úgy is bevitték, de magára is. Diva, amikor rámászott, akkor mindegy volt. No, as you kind of mentioned it, like they needed some of these big burst damage. Oké, ezt lehet, hogy beviszik ők is. 3,5 perc alatt, ha így játszanak, be fog menni. Nem engedik őket messziről flankelni. Vagy messziről flankelni. Úgy sebezni. Ojjaj. Igen, most vissza kell vonuljanak. Effective overall than the Lucio Kiriko is able to provide, especially defensively speaking. Did he boop him into the hole? Yeah. Okay. All right. Most megint elvesztettem a fonalat. Vistol had already used his rocket boost cooldown. I think he was midway through that, right? So I think just got caught in an angle. Really not. I'm sorry. A tracer? Okay, Admiral's found yet another environmental kill, or at least a boop-based kill. Yeah, okay. Yeah. Itt volt. Hogy látjátok a trace-et hátul? Hogy megy? Most fog bemenni, amikor nem ráfigyelnek. Yep. Nem tudom, mit csinál ott. A tracer. Oké, na végre visszajött. Nem tudta eldönteni, hogy menjen be, vagy ne. Nagyon közel van. Kire fogja az ultit rakni? Supportra a DPS-re? Ugye? Oké, ott az egyik. Oké, kiszedte a supportot, és nem ért vissza időben. We know, we had a feeling, right, they were heading towards playing like a double flex support setup. No. And ez most teljesen másképpen. Against like the Ramatra comps, the slower moving compositions, you can really get value out of that Discord orb. Váltanak-e valamit a csapaton? Feels like Ariel's able to break line of sight much more easy. He can be in and out. He doesn't have to take a face full of damage. That mobility means that the windows for which you can exploit that damage increase from the Discord orb are much shorter. And like you have to obviously be in Genji-re. way or like line of fire. If you were the Zen, right, just trying to put down damage, like that's kind of ugyan Aria nem tudom mit fog hozni. De gondolom marad Divával. You know, not easy, but a really clean target for them to decide, like, okay, that is the player we're going to target, right? We're going to target the Zen. We're going to try and get, you know, whether it's burst damage from, you know, a Genji dash going on in with a Tracer coming from the other side, or we're going to try and get the Sojourn damage down. Gondoltam viccbe. Land a shot onto the Zen, you know, whether it's like Diva, igen, maradnak ugyanígy. Most ebben az esetben például meg tudom érteni, hogy miért nem akarnak mással menni. Tracerre vissza, igen. Ebben az esetben ezek most tényleg jó választások karakterek tekintetében. Csak ők kell jobban játszanak, vagy értitek? Jól játszanak.
Az előzőben kellett volna váltson Doomról például a tankjuk. A másik csapatnak. Nem Pride. Pepsi. A Peps. Vagy hogy hívják. Ott kellett volna váltsanak. Itt nincs értelme. Hogy rájuk fordult a geci. Igen, de ebből a rotációból vissza kell vonuljon. Buvó. Az azt jelenti, hogy rá tudnak állni most már a pontra? És foglalgatni. Ugye csak egy harmadot kell elfoglaljanak. Muszáj ráálljanak. Needs to decide which way he heads in. Dashes past the tracer. He doesn't want a bar of it here. Ojaj. Champs are doing everything he can to try and garner his attention, but in the meantime, Na? Left right meghalt. And dude, like this fight just took so long 25 másodperc. for like nothing to happen. Na, 20 másodpercig még ha megállítják, most már nagyon be kell menjenek. Viszont muszáj berepüljön Diva. Most már nem. Be fognak rusholni. Muszáj, mert nincs ideje. Berepülj már be, Diva! Na végre. Hát megvárták a... Várj, nem számított. És ő is meghal. Ő is. Ezek a comeback-ek, bazd meg. Már akartam mondani, hogy GG. Nem érnek vissza. Ezért vártok annyit. Left right-ék. Nice, megvan. Egy-egy. Vagy draw, az tényleg. Nem értek hozzá. You were probably really happy with the draw. You finish barely with no time remaining. What, a minute and 30 on the clock, I think it was there for LRG to get that checkpoint. Things actually kick off with Lamone getting a kill, I believe, onto Kevser at the start. Like you're like, oh man, this is gonna be brutal. Big, I think, shout out to I think it was Kai, right? He like connects with. Az első körből nem látszott, hogy ilyesmiket fognak csinálni. Úgy tűnik ez az utolsó pillanat, rush, az jól megy nekik. Vagy legalábbis jobban, mint Bubó spraycseknek. That is a huge hole and opportunity to be able to win that not able to secure. You have 90 seconds to play with, right? I think for Blizzard World, as a kind of map we talked about, is quite long and hard to even finish in some cases. Took way too long. Yes, that is a great point. And you were playing like a very heavy commitment based composition on the attack, right? You had Genji Tracer. You were absolutely going in. It got dragged out though, left them with only 30 seconds to spare towards the end. And again, that first my own kill could have been a difference maker, but eventually kiszámolták azt millisekundumra, hogy mikor mit nyomjanak el, és hogy repüljenek be. You just kind of like wandered. I mean, the issue is like you just kind of keep poking and doing damage against the comp that Spraycheck has. Like they just gave them the AM matrix pretty much, like going into that next fight, right? You gave them pulse bomb as well. Először ott a high groundon nagyon megállították őket, nem tudtak felmenni. Left right-ék tartották. És utána itt hogy mentek. Jó, tudnak azért valamit. Néha ilyen nagyon epic zenét tesznek be, utána meg az ilyen hülyeséget. De élvezem. Hello there. 5 hamburger. Hogy vagy? Pápere. Mindenképpen szép volt. És ugye 1-1, tehát még minimum 2 kört látunk ebből.
Ugye ez azt jelenti, hogy lehet, hogy megértettek valamit abban, hogy játszanak ellenük. És azért sikerült ennyivel jobban nyomják left-right-ék. Vagy hogy hívják. Vagy csak így jött ki. Váltottak. Az a következő körben fog látszani. Hogy ugyanennyire ki tudnak szedni ott. Mert azt csinálták. Kiszedtek egy embert, kiszedtek két embert, és akkor beugrottak. A bubó az nem szed ki egy-két embert, ők már mennek befelé. Mindegy, hányan vannak. Befutnak. A másik inkább próbálta kibiztosítani, vagy bebiztosítani a győzelmet azzal, hogy kevesebb ellen harcoljanak lényegében, de hát nem mindig sikerült. Oké, jó itt, Manka. Jó itt. Igen. Még van egy pár másodpercem. Meg ugye most még úgyis beszélgetni fognak. Picit. Úgyhogy elnéztem a dolgot. Ja, sétálok egyet. Jó? És akkor nézzük tovább. Jó, jövök. Well, a draw in our second map of the series means that these two are still locked at Mit hoznak amúgy? 1-0, favoring Bubbo Spray check, and we have Massa getting subbed back in. Aha, visszahozzák Massát, de Lucióval. Lucióval, a main. Jön neki a main. I felt this the comp mat overall on Blizzard World wasn't really what the doctor ordered, and he would know. Yeah, I mean, ők is Colosseumot választanak? Nem az jön most? Nem a push map jön. With so many different things, right? And especially you have a great Lucio on the team like Massa. It makes sense, at least in this meta, to have him in. Yeah, absolutely. And alongside Crimzo again, who showed us some great Kiriko play over the course of the series. We expect great things as usual. Kevstra and Kai have met their match, though. I think in terms of DPS, it's one of the more compelling storylines coming out of this series. I think Mimone and Lethal have looked excellent, very, very good. To the extent of like Kai switching over to Torbjorn at times there, on Blizzard World to try and shut down that flank pressure. It has some success, but generally Kai's not able to do too much more than to stop those flankers from doing their thing. When it comes to actually how to advance your progress, or you reach your win condition in some of these fights, it felt like he wasn't able to contribute nearly as much there. Yeah. So already being put to the test in a big way are Bubbo Spray check. Yeah, it feels like, I mean, we kind of mentioned it during the last map, but these two teams way more evenly matched than I believe like our first match of the day. Ott van, Queen Streetre jönnek. Okay. I think looking roster-wise, you probably would expect the first match of the day to be a little bit több a high ground closer, but Queen Streeten. Úgyhogy az a legnagyobb különbség például egy Colosseumhoz. Könnyebb flankelni is, és több a high ground. Ami a legnagyobb dolog benne. Especially when you need to either, get back to the bot quickly or come off your spawns as fast as possible so as not to give up too much progress to the opposing team. Not shocked to see like a potential Soldier 76 here, a popular pick, right, because of that mobility and to take those flank angles. But we've seen a vast difference in performances, depending on the player with Soldier on this map, because if you're not able to take some, if you're not willing rather to take some risks, then all you'll do is some incidental poke damage that often gets healed over and forgotten about. Lethal's going to need to be able to commit to some degree here. I like the pick, very popular of course, especially in 2023 on this map. Yeah, and Soldier's awesome just for consistent damage, right, at range, like consistently putting down damage, applying the DPS passive, and then also like just personal survivability, right? Can sprint to go to a different location, right? He's very difficult to track down.
We'll have Ramatras for both sides here. Very much that rush down front line. And again, keep an eye on the Moiras here because little things like Soldier and the effect that it has on your healing resources is really important here, especially if it's mostly Moira doing the healing and Lucio going elsewhere. I like to think in there from Master, looking for another environmental kill, but the damage has already been done. Somehow Lethal was found in the front line and quickly torn limb from limb. Now you've got your opponents in a pretty compromising position as BSC look to try and extend their lead. Lots of screaming going on over there. Everybody just making their way off the side. Is the one thing with the Soldier is like the damage is consistent, right? But it lacks that like burst damage, right? So you can push into it, right? It's scary. But it only kind of is like really scary if you're just kind of like sat there fighting no man's land, right? That was actually right as he popped the Coalescence. Not good at all. This has gone from bad to worse awfully early now. Coalescence coming out later here from Crimson. He gets it for free because Sile lost Thanks for Stoller finding two incredibly important picks in the front line, in that Nemesis form. First, it's Lethal, right? Somehow, even with those sprightly legs that defy the age of Soldier, he gets caught out. And then the Moira. You can fade during Cole if you want to, maybe not available there for Sile, but yeah, that is a mistake that is going to haunt you. 32 meters and counting of progress, and you've lost the Cole, you don't get it back. Oké, masszáik vezetnek. És még mindig vezetnek. So you've now lost 3 fights consecutively. Három. Harcoltak kétszer. Ennyi idő alatt csak mozdulj. Pedig mozdulj voltam. How I mentioned before, you can just kind of push into the 76. There was like no respect being kind of shown for the 76, where they were just speed boosting right into it and taking down the first target in front of them. Annihilations here for both Ramatras. Ariel might be inclined to reach for that particular resource now while the pressure is still tartják a távolságot. Nagyon ügyesen tartják, látjátok? Hiába elnyomta lényegében az ultiát Ramatra, semmit nem csinált vele. Jó, ez nem igaz. De a nagy részét elrontottam, el tudott mindenki hátrálni belőle. Get two. I know it looked like Vessel got one, Masa and Kempster pick up some other kills, but now we're gonna have the bot going the other direction. It's just giving up that checkpoint so early. It just puts you in such. I mean, push is so unforgiving in terms of like, hey, we had two bad fights at the start. Like we can come back. Like to come back, that means like you need to win 4 fights in a way, right? Ahogy az egyik Moira elnyomja, a másik is a pillanatban. Pulse bomb during Cole, if I'm not mistaken, so must have already used that fade. Lethal getting brought down though, but again, that's your 2 consecutive fights you were looking for LRG. Kaido, still a bit of an issue though, finding that second kill onto Sile. But Kevster still at large means that LRG are not in a position to actually push their advantage. They're not even pushing the bot right now. Nicely done by Momon. Eventually Kevster is brought down, but he's bought a decent amount of time for these respawns to come through. Yeah, and the way LRG does this is you need to win fights with no to limited investment, right? Win a fight with a pulse bomb, right? Win it with an overclock, right? Like you need to win those fights, like using just about nothing or close to nothing, and then have some ultimates to like basically you got to fight to tie the game. Like that's kind of how you work your way back and push, which becomes very difficult because BSC can use their ultimates at will. So much pressure on Real right now. Vessel megint beugrik. Ő mindig beugrik? Mindegy, milyen... But Lethal's in a great position and it's mostly uncontested. Drops down, finds his third overclock. Getting its job done, make it 4. And all of a sudden, just when things looked like they were getting pretty ugly for LRG, Lethal comes up with 4. I mean, Lethal comes. Szóval Gergő. Tudnak egyenlíteni, vagy meg is előzik őket? They get the overclock and Lethal just goes crazy. Now you can be a little bit more loose with what you decide to do because you're going to tie the game. There's a chance though for BSC to stop this. Oké, nem engedik őket. Ugyanúgy látjátok, megint milyen távolságot tartanak, semmit nem tud csinálni a Ramat rájuk. That is backbreaking. As
elnyomja, oké. És akkor mi van, hogyha elnyomta? If you were able to keep Ariel alive for another like 2 seconds, you had Admiral with the sound barrier coming in. You most certainly, if he was would have used the sound barrier, you have the annihilation rolling. Nem játszanak ezen a pályán talán annyira agresszívan bubóék. Mondjuk nem igaz, inkább megfontoltabban ugranak be, kivéve Vestola. Ő folyamatosan bent áll. Na, ez például sokkal jobb volt. Látjátok, hogy milyen közel voltak hozzá az ellenség? És így be tudott menni. Elég volt egyet kiszedni. Tank nélkül most már hogy állítják meg őket? De nem nyomta el addig, amíg nem voltak körülötte. Hát igen. Vistola pushing up, getting in their face, forcing them all the way back into that alleyway. That just puts them in a bad position to really help anybody else on the team. Szép, visszamegy. Nice. Ultit most már el fogja nyomni Tracer is. Elnyomta? Most nyomta el. Mellé ment mind a kettőjé. Mind a két Sojourn az úgy lő, hogy mit őrült. Hogy él még? Utolsó pillanat Moira. Igen, most healálni kellett. And now sound barrier for Master. The support ultimates are coming up at the best possible time because LRG aren't able to finish the job. Even though they get early fight advantages, they quickly... Ha nem lett volna meg ott a Moira ulti, akkor a rip ez a harc. Ez nagyon jó, nagyon szerencsés időzítés volt. 2,5 perc van még, de szerintem ezt már nyerték. BSC getting very close to completing the map. Sile also used Cole at some point there earlier on, so that's on the way back still. Admiral's beat, lethal, no value found because of the sound barrier, I'd suggest, in that previous fight. And this is starting to get away from LRG. Good stick on Kyle. Versenyekből ested el. Hát de látod, vagy nem tudom, látod, de van, aki nem tartja ezt. Mert teljesen más stílusban nyomják. És abban nem lehet olyan távolságból lövöldözni. Vagy más a tervük, ugye? Igen. Igen, ezt így jól mondott Gergő, hogy akkor lövik és úgy, ahogy kell. Bár azt mondanám, a Moira ulti az nem a legbonyolultabb dolog. Ha a support ultikról beszélünk. Szóval egy rossz Moira ulti se olyan borzasztó. Amíg például egy Doom nem lő pofán, vagy üt az öklével, ugye az instant megállítja. Tehát amíg valaki nem tudja megállítani az ultidat, addig okés vagy, mert legrosszabb esetben is felhíleled vele a csapatodat. Úgyhogy oké, nem tudtam megölni valakit vele, de full HP-n van mindenki. És egy ilyen meccsben az nagyon fontos. Igen, most azért nyomta el csak az ultiát, hogy túlélje. Igen. Most mind a két tank csak azért nyomta el az ultit, hogy megállítsák egymást, egyik se haladjon. Csak ugye ez a kalommal beszólhat vele, bazd meg. Csak így casualon fejbe bassza. Persze. Gondolom, nem tudom mennyit voltál itt. Massa, Lucióval, akit most mutatott, olyan szinten magyarázza az infókat, hogy mikor kinek segít, hol nincs, mikor merre van, kinek, hogy most bemehet, most nem mehet be, mit tudom én. Rengeteg infót küld. Úgyhogy pontosan tudja a tank is, hogy mikor tud úgy befutni, hogy most a speed alatta van, vagy lesz a pillanaton belül.
vagy a DPS-nek is, hogy Soldier mikor például bejebb tud ugrani, vagy high groundra, mert Lucio megy vele. GG. Nem, egy ilyen tökéletes, tisztes távolságot megtartottak, és onnan nagyon nehezen engedtek belőle. BSC looking pretty good there nice. On 2-1. push. I mean, you get that big of an early start, it's like almost impossible for anybody to come back on push. I feel like once again though, the DPS from BSC, you know, nem használják kielelni, csak DPS-kedni. Ebben igazad van, de nem tudom miért. Nagyon könnyű. Nagyon könnyű mind a kettőre használni amúgy. Csak ne te állj elől. És a pillanat, hogy nem te állsz legelől, alapból healálsz és sebzel is az ultiddal. Nagyon könnyű. Mode and then lethal, you're like, oh man, this could be like a huge DPS scout. We're like, I don't see that in this series. Tegnapra gondoltam a Massával kapcsolatban. Tegnapra, nem mára. Azt nem tudom, hogy azt nem mondtam. You know, Masa, Vistola being able to get that Ramatra into position, right? Whether it's like split off supports, then take out aerial, or you know, get it right in Lethal's face, make it difficult, and then kind of winning the fight on the back half. Like, nem mondta, de gondoltam. Yeah, so after suffering a small setback in the form of a draw, OWCS feeling pretty good now about being 2-0 up in this first to 3 series here. So unlikely we need to go to too many tiebreakers, I think, in this one. Stick around though as BSC look to try and close things out. Left, right, good night, trying to throw a Hail Mary haymaker to stay in the series. Most ez ilyen GTA-s zenét nyomták be. Jajám. Gyakoroljuk. Most nyomok kis reklámot, mielőtt kezdődik az előző meccs. Nem tudom hol nem tudom, én benyomom a streamet és az agyamat úgy kidobom az ablakon. Általában, ahogy észreveszem. Na, így. Ne legyen közben. Általában, ugye? Pedig ez az a pillanat, amikor itt kéne legyek. Fejben. De nem. Nem, mert minek? Hülyeség az. Gondolkozni. Agyadat használni. Minek azt? Nem menő. Az már nem divat. Lehet, figyelj, nem tudom.
Nem tudom amúgy, hogy láttad-e. Amúgy. De mostanság átváltott. Ez a chat dolog. A csendesebb működése. Máshol is mondják, hogy már nem annyira interaktív. Nem vagyunk annyian, amúgy se, hogy ugye legyen az, hogy fele-fele, vagy ilyesmi. Nem vagyunk annyian, nem baj. Aki nem beszélget, az viszont tudja. Gergő jobban élvezi ezt a streamet. Shout out to Gergő. Csak azért, hogy így közkedvelten és kedvesen mondjam el. Jó van. Sorry, nem vagyok köcsög, ígérem. Olyan gyakran. Csak naponta egyszer vagyok köcsög. Ugye? Ez a reggeltől estig. Klasszikus metódusban. Hogy nyomja a tíbegelést? Menjedök? Jó, nem az, mert azért, hogy ne találják el, de... Szokás szerint öl Soldernel. Barátságosan, így van. Csak is. For your rest of your team to keep the Ramatra standing there. So this time Ariel and Co able to prevail and break through that front line. Oké, most már lehet lassan be kéne menjenek. Nem tudják, hogy hol. 33-35% már. Nem engedik be őket pontra. Most ugyanazt csinálják fordítva. Most left-right csinálja azt, amit Bubó. Nem engedik oda őket. Igen, de ez azt jelenti, hogy 1, 2, 3 ultjuk. Mindjárt megvan Massa ultia. Mindjárt van barrier, azzal lehet, hogy be fognak menni. Oké, Little Mac is. Aha. Massa még mindig tartogatja az ultit. Ott van, nem, az nem az úgy. Igen, most nyomta be. Megint olyan, mint egy boss fight, úgy használja a Massa. Így vár vele, és már mindenki ideges, hogy most nyomja be a barriert, nem nyomja be a barriert, majd később nyomja be a barriert. És nem tudod, hogy mikor. Pontosan, mint a boss. Tudod, hogy jön? Tudod, hogy megpofoz. És akkor sem, hogy akkor sem tudod melyik pillanatban. Maybe it was just one, but was quite low using just kind of like the power block to stay up. Tetszik. And then pops the annihilation and gets taken out. You don't have that, I mean, that Ramatra would have been huge here. Most megint ők nem engedik be őket. Inkább elnyomják. Hoppá, valaki foglal. Valaki pont. Valaki. Oké. BSC uses the, they come around that corner, right? They put a ton of support, pressure on the support to the left, and then just look at it and just burn him down. Like the support azt hittem pedig elfoglalja. And the Lucio at range obviously can't really do anything to help that Ramatra. And Lethal stuck around the corner on the left, like you said. Not a good angle to use his overclock at all. So Kai just gets to basically uncontested for the most part. Punish Ariel for being on that causeway at all. As LRG was which is great. What a speed boost from Master with the call lessons from Crimzo. LRG have no idea what just hit them. I mean, Sile, coming out with a bit of a lessons here, but it's too late. 5-3. Sikerül nekik? Igen, az a Moira már nem megy sehova. Ott van. Yeah, it seems like whenever BSC is the one setting the pace and like the tempo of these fights, they're able to just kind of like get things rolling and win with relative ease. Where when LRG, like when they're the ones that are like. És már várják őket. Ez is érdekes, hogy mi, vagy ezen a szinten játszó emberek, ugye, inkább a ponton várjuk, hogy a pillanatban, hogy lejár az idő, már lehessen foglalni. De amúgy ez jobb?
Ez jobb, hogy egy picit előrébb várod őket ilyenkor. Hamarabb kezded el ezt a harcot. Mert hogyha megnyered, akkor sokkal több pontot tudsz megfoglalni. Mint hogyha a harajt álltál volna is. És lehet, hogy veszít el akkor is. De ha megnyered. Lássuk. Most, hogy utólag foglalták el, hány százalékig tudnak elmenni? Ugye megnyerték, és most megint elővárják őket. Tehát megint, hogyha meg is nyerik left-right-ék a harcot, oda kell menjenek a pontra. Az még vagy 5-10% mire odaérnek. Ilyen Tracer mondjuk így hátrébb marad, hogy ő tudja megállítani a töltést. Már 55% mindjárt. Visola knows he has a support advantage, can just block and move forward and move into that. Yeah, that's nasty. Visola very pleased with how that one transpired, especially with Crimzo, the only player with a support ultimate online here. Kai having an overclock. How on earth do you fight back into this? Viszont nem olyan stílusban agresszív. Hova lett a... Nem olyan értelemben agresszív, hogy nekik futunk, csak olyan értelemben agresszív, hogy előrébb hozzuk egy pár méterrel a harcot, és ott maradunk. Ott állunk meg. Befutni csak úgy nem futottak. Yeah, the fight happens so far away that nobody able to make it towards the point. So you do end up losing that second point, 1 point away for BSC to be able to take this. Nem tudtak oda menni a pontra. Olyan messze voltak tőle. Ugyanezt fogják csinálni? Ugyanezt fogják csinálni. Igen, ezt most oda-vissza kapják. Ó, szép. Ez így most egy nagyon jó kezdés neki. De mindig ez. Az első kör óta ezt nyomják. A két Tracer feltölti az ultit, elnyomja az egyik, rögtön a másik is utána. Tudom miért? Egyenlíteni. Azért, hogy egyenlítsenek. Tehát Tracer kiktatott egyet instant, az azt jelenti, hogy 5v4 a harc. Vagy 4v5 ugye. Az nem túl jó. De azzal, hogy ő is megpróbál megölni valakit, egyenlíti minimum a harcot. Úgyhogy hátrányban nem lesznek azon a ponton. You gotta be able to keep your Ramatra alive here if you're LRG. Annihilation should be online for both Ramatras here again, though it's Crimzo slightly out of phase with everybody else's ultimates, means he gets that call first and it's enough. Lethal, absolutely crunched here. Crimzo desperate, trying to keep Kai. Nice. He's done enough. Kai's able to escape there, especially the Annihilation used by Ariel. It's good ultimates being thrown up to ban here for LRG, and they are losing control of this game. Nem tudtak felmenni. Visola pushing in now, Sile blown to smithereens, and what a time to have Annihilation, Matt. That was devastating. And there's no way A pillanat, hogy bemegy Visola, teljesen mindegy. Teljesen mindegy, hogy mit csinálsz. That is brutal as you're able to win that first fight just off the back of the Coalescence. The second, really kind of half of that fight, you win it off the Annihilation. And BSC, although with a draw there, did not look fantastic on Blizzard World. Clean up the rest of the series. It's about as convincing as it gets there, Matt. We were definitely unsure as to whether Left Right Good Night could actually find opportunities to win maps throughout the course of this series. Ja, igen. Blizzard World makes sense, that we end up there to some degree. Igen, de senki nem akar kommunikálni. Hát tegnap is volt egy 6-2 volt, 6 veszítés, 2 win, vagy valamilyen pocsék számokat hoztam tegnap kompetitívben. De volt egy, kommunikáltak. Szólt a másik, forduljak meg, hogy híleljem. Segítség, mit tudom én. Mondtam a másiknak, jöjjön vissza, hogy ja, tudom, szar helyen vagyok, próbált jönni. Valamikor sikerült neki, van, hogy volt, hogy nem. Nem játszottunk másképp, mint ahogy játszottunk volna amúgy beszéd nélkül. Mégis más. Mégis más. Még hogyha nem is használsz annyi információt, amivel előnybe kerülnél, akkor is
Lehet, hogy amúgy is híláltam volna a másikat. Hogyha nem szól. De akkor is. Akkor is, mert el tudsz fordulni. A pillanat, hogy tudod, hogy például szólni fog valaki, hogy most kell heal, akkor azt tudom mondani, hogy oké, ő tudom, hogy szól, nem kell figyeljek rá. Nem kell figyeljek rá, csak akkor, amikor mondja, hogy figyeljek. Addig azt csinálok, amit akarok. Sebzem az ellenséget, próbálom megölni, healelem a tankot, hogy tartsott magát elől, ugye, védje a csapatot. Szól, megfordulok, ott van hagyva minden, akkor healelem. Utána megint tudom, egy emberrel, két emberrel kevesebbre kell koncentráljak, mert az nem kell ott legyen a gondolataim mögött, hogy még oda is nézni kell. Meg ugye, ha még szól, hogy bemegy valaki, beugrik, ugyanúgy, akkor megfordítod, oké, ő be fog ugrani. A másik, nem tudom, mondjuk Hanzo mellettem áll, tudom, hogy Hanzo nem fog bemenni, mert hogyha normál esetben nem Hanzo lesz, aki beugrik. De aki igen, tudod, fordulok, neki kell most a heal. Mert aki be fog futni, arra fog mindenki figyelni. Hanzónak szarért kell heal. Team of like owl players, right, who are drilled to play at this speed and this pace, right, against players coming from all different walks of Overwatch, right, and contenders and whatnot. Like it's obvious, like it's just a mondjuk ezt így mondani sokkal könnyebb, mint éles helyzetben is használni, de na. Már az segít valamit, hogyha tudod, mire kellett volna figyelje. Lehet következő alkalommal, vagy következő 10 alkalom után sikerül. És ugye egyszer-kétszer sikerült arra, amire figyelje, észrevetted, hogy ez jó, egyre gyakrabban tudod megismételni. Ugye a stratégiáknál és a gondolkodásnál is ugyanúgy működik, mint ahogy a céldásnál, vagy hasonlóknál. Sose tudtam beadni Winstonnal ugrásnál a ráugrasz mélézel kombót. Mert hogyha tökéletesen csinálod, akkor a mélé animációját nem mutatja. De van egy pillanat, amikor ha ráugrasz valakivel Winstonnal valakire, és benyomod a mélét, nem látszik, nem jön ki a kezed. De a sebzés beadja. És nem tudtam megcsinálni. Rengetegszer elfelejtettem. Mikor eszembe volt, nem tudtam megcsinálni, most meg nincs olyan, hogy nem nyomom meg. Egyszer-kétszer, mikor sikerül, mondom, már elkezd rögzülni. Igazából nem. Azt már nem tudom, hogy mire szól, de biztos. Tetszik, amúgy így visszaolvas, hogy igen, igazából nem. Lemaradok a dolgaimról. Valamit azt hittem, hogy gyorsabbak lesznek ezek a meccsek. Hát gondoltam, hogy még lesz idő nekem is játszani. Így nem biztos. Holnap már meló van. Úgyhogy az éjszakába bele nem biztos, hogy ölni fogok. Hol még éjfél? Hát na jó, de éjfélig tart csak az EU. És éjféltől, vagy nekem, éjféltől kezdődik az amerikai, a Torontóval, ugye? Mert megnéztem, kiszámoltam, hogy mi van, és éjféltől kezdődik, ha minden igaz.
és 3 óra volt ugye 2. Ez a 2. De azt mondtam, az EU-t azt mindenképpen megnézzük. Amerikában már láttuk körülbelül, hogy játszanak az emberek. Európában még nem annyira. Meg ugye ez nyitottabb, ez a harc, szóval nem csak a nagy csapatok vannak. Megengeded? Én annak örülök. Na, lebassza a streamet? A YouTube-on? Azt hallottam, hogy ez az intro amúgy copyright. Big copyright. Very no. De meglátjuk. Nem látom, az a baj, hogy csak egy pillanatig mutatja, próbálok rábeszélni, csak egy pillanatig mutatja Hammondnak a skinjét, és nem látom, hogy mi akar az lenni. Félek, hogy nem a Corgi lesz, hogy hívják, nem jut eszembe, tudtam pedig. Nagyon félek, hogy nem a Corgi lesz, hanem csak egy random. És valószínűleg, sőt biztos. Meg ugye, hogy fog kinézni, mert hogy ezeken a rajzokon így néznek ki a karakterek, de nem így fognak. Tehát ez nem a Fortnite, hogy ahogy kinéz a sorozatban, pontosan úgy van betéve a játékban is. A füle olyan volt. A színek egy kicsit másabbak. Most látom, Corgib. Mi multitaskolsz, Gergely? Na, itt vannak. Igen, ez a trailer kibaszottul jól sikerült nekik. Annyira hype lett, hogy nem igaz. Még mindig félek. Nem Bebop. Spike. A Bebop az Spike. I like that you're doing your research. Every time you play the trailer, you seem to like learning the name of the show being named after the main character. Sometimes. Spike, meg Jet Black, vagy Blackjack, hogy egy szarba hívják. Keep it up. Keep it up. I want you to watch one episode. Okay. Report back on your findings. I will report back. I will watch. Igen? Egy dolog zavar engem. Egyetlen egy dolog, hogy egy karakterrel sem játszok ezek közül. Egykel sem. Az az egy zavar. Hogy ez a faszák biztos, hogy nagyon jók lesznek. Miért venném meg, hogyha nem mi játszok a karakterekkel? Bár Mauga megint meta lesz, vagy metább lesz, és szerintem Maugára nagyon jól néz ki. Amúgy a skin. Úgyhogy ez a... Cassidyvel annyira nem fogok játszani. Szerintem sose. Sombra nagyon-nagyon ritkán. Essel is nagyon ritkán játszott. Bollal közel sose. Ez a gond csak. Hogyha lenne egy olyan karakterre, akit használok is, könnyebb lenne a döntés. Sem megtervezve. Igen, de hogy csak azért játszani, mert hogy a skin nem elég motiváció. Sheer hold. Yeah, I mean, and Skytor did play for Belgium in Overwatch World Cup. So outside of just kind of contenders experience, some experience at the World Cup level, I believe this team's actually made up of like players really from like all over Europe. It's not kind of like
perhaps you'd look at like as like a French team, right? Like this is a team of players from everywhere. Yeah. I definitely think it's on Rock Esports though to you know step it up here. I think magával amúgy tegnap a napokban mentem pár kört, és amúgy élveztem, de nem tudom, hogy milyen helyzetben. Tehát hány helyzetben tudom élvezni, és hányban nem. Mert ha többen nem, akkor megint ott vagyunk. De pont magával is úgy kéne játszani visszahúzódóbban a távolból, amennyire lehet. Nem, inkább úgy mondom, hogy magával is úgy kell játszani, mint Ramatrával. Amúgy leegyszerűsítve pontosan ugyanúgy kell játszani. Lövöldözöl messziről, de megvan rá a képességet, hogy eldöntsd, hogy bemenj vele vagy ki. Bár a futását 99%-ban menekülésre fogod használni, a healjét fogod inkább arra, hogy bemenj. A cardiac overdrive-ot. Azzal fogsz befutni, hogyha kell, vagy megtartani magad, ugyanúgy, mint Ramatránál a nemezis formában. A különbség az, hogy ugye neked nincs pajzsod, de van egy futásod, amivel el tudsz menni. De ugyanazt kéne csinálni, hogy a pajzs helyett ilyen falakat, oszlopokat használva így kibe nézegetel, próbálod emberekre ráadni az égést, hogy plusz HP-t csinálj, meg tud magad tartani. Ha valaki beugrik, dupla kick dara. Tehát nem kell mindig erőltetni vele a dupla kicket. Hogy úgy nyomd valakire. Nem kell. Egyel elég. Bőven elég erős. Azt a másodikat csak akkor, hogyha a helyzet megengedi. Nem amikor te neked úgy tetszene. 8 overall seed, I'd probably be like a little bit more like skeptical of like, okay, like, you know, that's like you're just kind of, you know, pairing obviously GM level players with players, you know, two like really strong players in terms of like Overwatch League that we saw in the past, but the ability to kind of like play beyond that tells you that like some of the other players on the team are also extremely talented. Absolutely. Mitch Shirkoldi pointed out there's some console players in there. Me? Yeah. Well, no, I mean, Who dat? Let me just check the document that I was given to check that for you. Again, yeah. So like, you know, Will, for example, I think was a console player. Ja, hogy volt konzoljátékos volt. The document that I was given in order to read this out. Okay. I think there was another one in there, but I can't see it because I don't want to read the words on. I set this up as if like I'm starting a witch hunt here, as if it's a bad thing. Out of curiosity. Don't hate on people on the sticks. No, there are. Oké, hát például miért Fletch konzoljátékos volt, szóval az a része annyira nem meglepő, hogy átjössz. De az lepett volna meg, hogyha most aktívan kontrollerrel nyomná. Nem tudom. Ezen a szinten hátrányban lenne. This isn't like that rare a thing actually. So expect to see like, you know, someone like Will. You know. I do find it impressive though. I mean, for me personally, my Switch Torp main account does not translate well into my PC experience. You play Torb on the Switch? Yes, because I'm playing on the Switch. How it shoots for you. I kind of see that. Yeah, nem tudom mennyire játszani. Egyszer kipróbáltam amúgy Switchen. Az over. Érdekes, de inkább nem. Inkább nem. Inkább no. Nem élveztem. Az egyedüli... Mert kontroller. Azért a kontroller. Az egyedüli érdekes dolog az volt benne, hogy Switchen ugye lehet ilyen gyroszkóposan célozni. Vagy hogy mondják azt. Szóval tudsz úgy is célozni, hogy magát a konzolt fordítod el, megdöltöd. És az amúgy egészen érdekes. De semmi nem jó nekem. Nekem nem.
Yeah. Well, one day you might make the big leagues too. Ez az én stikkem. He's fast-tracked. Make no mistake about it. I did like that we have an opportunity to talk more about Sheer Cold, because I'm pretty sure there's like 7 or 8 different nations represented on this particular team, including Sincs az, hogy szeretem, csak van olyan dolog, amit kevésbé utálok. You know, they had through contenders, they were able to make it like 3rd and 4th for a lot of contenders seasons. So a mainstay, very experienced. I expect this team not to look like a slouch in this matchup. Rock, ROC, valamilyen crown, vagy crow. OWCS is probably going to, you know, come out and make a statement with like, you know, how good Twisted Minds looked earlier, and then, you know, obviously BSC in the last match, obviously getting clean wins. Okay, Legion Tower. I expect them to come out and put the same type of performance on. I think that's kind of like what you're looking at here, and I think if you're like a fan of some of these players in the team, like that's what you want to see happen. Like them, you know, we've seen the 2 teams up ahead of them, right? Kind of keep pace with like 3-0s. You want to see them also kind of, you know, keep pace with that. And let's not forget, Kareev, his coaching resume is quite impressive. Lássuk, teleportról részerre vált. Florida's coach. Igen, ők is. And he also spent a lot of time on Twisted Minds coaching them back in contenders. So like, this guy we might remember his play, right? Because it was sort of right in front of us and able to do this. Mit csinálsz? What do you think about the gameplay so far? Yep, alright, let's jump in. Csak random Zoe. Minek adod? Kit érdekel a nagyvásár? Nézzük Zoe-t. Love to see that. Love to see that. Sheer Cold, though, great start here. Nice. TVNT obviously being the first player to fall there is pretty big. They punished that front line. Yeah, you put a ton, I mean, just like the last series, right? You put a ton of pressure on the Ramatra, everything else kind of falls apart after that. That's what happens in that first fight here. Hát igen, meg komba. A kompa az a chill, ugye? Nem azért hívják kompetitívnek a kompetitívet, mert kompetitív? Ez milyen mondat volt? És teljesen értelmem. Teljes mértékben. Lenne külön csak egy Zoe stream, ahol csak az ő kamerája is ott van. Nem? Chill kompetitív, azaz. Despite our expectations, duel for the time being now as TVNT just inches his way towards the point, but it's going to be forced in a nemesis form soon enough here. Ott volt. A tracerek ma nem dobják mellé az ultikat, hogy látom. Checkmate able to find another one here, and that's an individual skill expression starting to display itself. Yes, I mean, Checkmate, we know to be one of the you know, best tracers in the world. Like just in terms of a flexible DPS player, right? Can definitely play with the best. You know, finishing some kills off, and then pontosan mit milyen stílusban nyomják. Még nem látom, még én nem értem. Oké, nagyon jó. Látjátok? Ők tudják, hogy jobb oldalon is lehet menni. Nem muszáj bal oldalon mindig a hidon. Nem muszáj, lehet. Nem kell. Van még egy út. Aha, Rock. Hátrébb játszik. Hátrébb játszik, agresszívabb a chill valamilyen. Super chill. Mi az? Sheer Cold, if you can like kind of like dodge this pulse bomb Sakmat and volt. get a fight point with that annihilation advantage, no support off the other side for Rock Esports, that's Elbújt. Trészerül a fűbe. Aha. Meglett. Nagyon szép volt. Checkmate, még mindig checkmate. That actually didn't want to happen. What's that, sorry?
That's what you did not want to happen. Azt hittem, hogy tibegálni akarod. I was like, yeah, they dodged the pulse flow and moved their way to the point. They have the annihilation, but they obviously did not. See how the texture of this game changes so much now that Rock actually control the point. Checkmate is not playing this sort of very tentative. Tényleg egyenlően vannak most ultiba. Chill jobban áll. Na, beugranak. Megint trade. Moira trade. Decently safe position now, and of course a healing blood all deployed now, and KZ goes for that annihilation. I think they've cycled ultimates really well here. Sheer cold. Van amúgy Zoe-nak Twitch csatornája? Vagy az már neki nem kell? Azt mondja, hogy van ő eleget. Itt a közvetítésekben nem kell még. Nem kell még egy szakit? Oké. Érdekes, érdekes. Checkmate's always a threat, lurking there with another pulse bomb in tow. Yeah, safe spot for Rojo to be. Strebor gets caught out there and Checkmate finds connect with the pulse bomb. That has to be enough here. Izzyaki might have been taken down, but it might be a quick fight at this rate. Valószínűleg keresne pénzt belőle. Amúgy. Igen, és akkor kombozná... hogy hívjákkal? Citrom... vagy mi a neve? Kiwi. Citrom kiwi. Mindjárt megírod. A másikat, hogy hívják. Nem jut eszembe. A gyümölcs nevű csaj. After that, Rock able to get Collab control and really, solidify map point number 1. The lion's share of that capture progress comes off a couple of fights that are just kind of won there and then by a huge pulse bomb, or Rojo finding a couple of key headshots with the rails. I think we want to keep watching sort of how they make use of TVNT, obviously getting caught early on at the start of the round. Tudod. Excellent on the Tracer here. Hogy hívják, az is az ilyen kommentátor? Valami Kiwi neve van. Easy, na látod, tudom én, tudod te. Értette, hogy miről beszélek. Az a lényeg. Also, you don't have that Suzu, the cleanse to play with, the immortality field or something you do get back at the very least. But yeah, the Baptiste so easy, so exploitable. It's easy to jump on him and remove him with that lack of horizontal mobility. It also feels like, okay, we got the immortality field out. Tudom én, mit beszélek. Meg lehet érteni. Lemon Kiwi. Megvan. Mondtam én, hogy citrom. Citrom Kiwi. Összeraktuk már. De nagyon mennek rájuk. Kéne az. Ő igen. Ő igen, de ő nem Zoe. Zoe is kéne. Szép, ki a... Ott tegyek a másikat hától? Az a Ram az eléggé... Ne tévege! Look at this, just like that first point, right? Checkmate, lurking here with a pulse bomb. He ended up winning one of those previous fights with one. Majdnem, megpróbálta. Gets the kill, now has to back out. Jobb. No stick there, but again, immortality field's already been picked off at the start of the fight here. I think Checkmate must be calling the cheer caller punching in towards this right side room. There's Disruptor shot available here, Vortex. There's a lot to punish moving through a choke now from Rock Esports. And yep, there it is, Annihilation, also one of those that I didn't need to mention, I feel. Zydul can't get away. Tries to slide out of this Annihilation. Nem játszanak annyira agresszívan. Folyamatosan. Egyik csapat sem. Hanem reagálnak. Reagálnak inkább egymásra. Yeah, they just look so in sync, right? Checkmate calls are kind of wrapping around. TNT there right away with the Annihilation.
No, AOI just gets the egy pillanat, hívlak. That is kind of nasty. Might not mean anything, but we'll see. I mean, they look like they're gonna win this fight, yeah. What statement gets made? Most recent Overwatch League champion gets stuck? I mean, checkmate after that, he really asked for it. Oké, pillanat, megjött a rendelés. Úgyhogy eltűnünk. Figyeljetek. Magic. Puff. Just like the combination of stuff that happened there, right? It's the Ravenous Vortex there from the Ramantra to just lock the player in place, and then checkmate from the high ground just drops the pulse bomb. As he's trying to slide out of the Vortex, he slides into his Moira, and that allows the double kill there. I mean, you called it, I think at the start of this game, I was a little bit surprised by what we saw from Sheer Cold. At the start there of Lee Jung Tower, they were in a decent position. They were playing to a lot of their win conditions, right? Insofar as pressuring the Ramantra down and getting the Tracer in a position to take down Moira, or at least force the fades before the fights can really begin. So good sides there from the Shield. És boom back. Very hard to get here in a hardcore 5-map series. Ez honnan jön? But again, Overwatch does have a strong individual component to it. Hoppá. And checkmate, despite a little bit of a slip up there towards the end of the map, was really hard to deal with most of the time. Megjött a kaja. I mean, he's been difficult for everybody across the globe at every level. Ja, amúgy van Lemon Kivinek 14 000 követője. Nyomjad, Kenny. De látom, ő nem overezik, ő csak kommentálja az over. Yeah, it's the reinforced Reinhardt style of play, where Persona, Dungeons and Dragons, Final Fantasy. I mean, he has just been unbelievable, right? Tracer, Genji, really just kind of like anything, and I think you see they're doing a fantastic job of like playing, you know, with his Tracer, enabling him, and even it looks like at least kind of what you see, right? Like calling to the rest of the team, like where they're coming from, and then being able to set up big plays. Yeah, and it was big at last. Obviously, the double pulse bomb kill. Nem tudom amúgy, hogy tudnék-e amúgy kommentálni olyan játékot, sportot, akármit, amit annyira nem szeretek, vagy hogy mondjam. Hát, hogyha valamit nem szeretek annyira játékot, hogy játszom, akkor nem biztos, hogy mondjuk de van az a pénz. De amúgy nem biztos, hogy kommentálnám. Ki nyert? Gondolom Rock. Van az a pénz. Hát igen, ezt mondom. Van az a pénz, de alapvetően nem. Igen, kaja. Jól érted a Gergő. Kaja jött. És még meleg. Még meleg. Most jött ki a szekrényből, ugye, hogy mondják. A closetből. Hát nem gondoltam amúgy, nem volt terve, hogy most tegyek. Ez mi? De le volt árazva. Túl sok pénzem van. Nem, amúgy nincs, de ennek ellenére képes vagyok rá, hogy elbasszam. Ahelyett, hogy gyűjtenék a PC-re. Pere. Én gyakorlatilag az ebédpénzt, ami gondolom, hogy amit a szép kártya. Mert nem tagadom, fogalmam sincs, hogy mi az. Itt nincs olyan. Kártya van, nem tudom, hogy szép-e.
Nem tudom, de úgy van, hogy amit kapsz, ebbé pénz, mert van külön fizetés, és van külön csak kajára. De nem úgy van, hogy csak kajára kapod, hanem adott üzletekben tudod elkölteni. Ami azt jelenti, hogy például a Carrefourban, ami nem tudom, hogy ott hogy hol van, vagy hol nincs, de az vegyes üzlet. Tehát ott kajától kezdve számítástechnikai eszközökig van minden. Ami azt jelenti, hogy ha én bemegyek abba az üzletbe, és ott működik, akkor én vehetek egy hűtőt, egy mosógépet, egy tévét, egy nem tudom, telefont, tabletet is, azon a pénzen, ami amúgy kajára van direkt. Csak meg van kötve pár dologra. Nem jobban hangzik. Gyakorlatilag ebédpénz, mert bon de massa. Ami szó szerint lefordítva, a bon az ilyen... Mi a bon? A papír, amit kapsz, mikor vásárolsz valamit. The receipt. Mi az magyarul? Bazd meg. Segítsetek már. Ugye nem magyar az anyanyelvem. Mármint, hogy az csak ilyen szinten bírom használni. Szó szerint azt jelenti, hogy az a papír, ami asztalra van. De az asztal kaját is jelent. Vagy ebédet, pontosabban. Úgyhogy kajabon. De azért. Tehát lehet használni, ahol kaja van, de más is, ott mást is tudsz venni. Az a lényeg. Szóval azt lehet gyűjtögetni, az egy baj van, hogy olyan dolog nincs ott, ami a PC-hez kéne. Mert például, hogyha abból a gépét meg tudnám venni, vagy valami alkatrész, az kurva menő lenne, de nincs olyasmi. Sajna. Úgyhogy az mindegy. Very interesting. Na ez igen, ez a shawarma, ez kinéz valahogy, Geci. Ez már valami. Nem olyan kicsi, mint ahogy mesélted a múltkor. Vagy hát... Gondolom, hogy nem olyan kicsi. Nekem elégnek érződik, sőt. Azt hiszem. Mi? Mi he? Mi az, hogy he? Mondom, hogy ez a shawarma cucc nem olyan kicsi, mint amit te vettél a múltkor, és panaszkodtál, hogy milyen kicsi. És egészen jól néz ki. Group C of our OWCS Stage 1 qualifier. Rock Esports. Slightly rocky start to Lijiang Town, from honest with you. Didn't really look like they'd be the dominant team, but very quickly they started to wrestle the game back under their control. And not in no small part to the heroics of checkmate there on Lijiang Tower. They comfortably take away map 1. We've got Midtown and Hollywood Bands, which leaves, hey, you guessed it, Kings Row available for our second. Yeah, I mean, what, King's Row and Blizzard World left to be chosen from, and then I think at that point it's just personal preference. Interesting, we've seen a decent amount of Colosseo thus far. Today, typically we see teams that move towards like either Esperance or New Queen Street, but that will be the third map in the set. King's Row.
Pretty standard. I think Rock Esports got off to like a slow start, like with the first 2 fights, but then I think after that, even going into the second point, it was all going their way. So it'll be interesting to see if they can kind of keep that momentum going here in the Kings Row. Nem. Absolutely. Again, we will winners match here in Group C. It is currently 0-1, favoring Rock Esports. Disregard the numbering there. Kings Row will be coming up next, obviously. This is a map we've seen play out a number of different times here, which really lends itself to the Ramatra comps that both of these teams have been happy to showcase. For a switch up, right? Less of the Moira, a little bit more of that Baptiste there on control. Jó kis fokhagymás megbaszóval a tetején. But it was exploitable. Lack of mobility. Hogyha, hát amúgy lehet valakinek az undorító, azt nem tudom. Azt nem tudom. De akinek nem, fuck you, lehet megint darálni a hűtőt. Hogyha eddig nem lett volna tervben. I also think the Kriko puts out great damage, has awesome survivability, and then the rush with either, you know, Sojourn, Ramatra. Ja, most olcsóbb volt. Le volt árazva. We'll see what they decide to do here. Is Rojo covering the Cassidy. You could play the Cassidy here, right? And Checkmate probably swaps off of this. Maybe you're just trying to, like, you know, get them moving and get an angle. Is 1548 forint nope, volt. not gonna be able to find a pick. Tracer probably the pick here, yeah. Hogy pontos legyek. Tracer Cassidy then for Rock Esports. Regenerative burst already ami teljesen okés. Poke seems to be favoring sheer cold here. Annyi, hogy ugye kell egy minimum limitbe vásárolni, na másképp mi az Glovo, akármi, futár szolgáltatás. Mert hogyha nem veszel egy minimum adagot, nem mindig van így, de van, hogy igen, akkor pluszba kell fizes ugye semmiért, csak az egy kicsi. De ugye holnap is van nap, úgyhogy be vagyunk biztosítva. Lehetne, hogy ne 2 mondat alatt elfoglalják a pontot, hogy én is lássak valamit. They end up playing with the Zarya to kind of like bait out the dive, but you can definitely run this with a Ramatra, right? Into the Sigma if they're going to play the Ramatra. Yeah, I think some parts of the map it gets harder, for sure. Helyes. But again, allows you to play a little bit slower. Really allows you to emphasize the impact of that Cassidy pick. Again, it's still tough for like Will to, you know, exploit that. Úgy játszanak ezek a terészerek, komolyan mondom, elszédülök minden egyes alkalommal. Így 20 másodpercnél több ideig mutatja őket, és a szemem az így annyi. Nem bírja tovább. Szép. AOY was basically in 1 versus 2 for a time there. Will eventually has to opt out of the fight though, so the cart is still on the move. And we do see sheer cold invest a considerable rush to try and stem the bleed here. That allows them to find that kill on Checkmate. Ja, nem kell ennél jobb étvágy, Gergő. Nem hiányzik. Ez is túl sok. Awkward for Rojo, so he just throws as much damage as he can at the problem, but sound barrier makes that impossible. Are they going to go with the flux inside a close range here? So Lucy nincs itt. Tetszett volna neki. He may have protected it from the accretion there. Well, he still had their tank up, right? So you're going to have Checkmate back in the fight here. You're still going to get some progress. Nem. Tényleg nem kell. Kajából nem vennék annyi fasságot. Jó adag pénzt lehetne spórolni vele. Disrupt the shot here. I really feel like this sheer cold open to get back in position, but they don't want to switch off this Ramatra here. So obviously Sigma will excel at the poke. He will exceed Ramatra's capacity at poke. A poke-ban igen, de sok a sarok. Mit fog Sigma csinálni, mikor tolni kell, és Ramatra meg várja a sarokban? Akkor ugyanúgy be közel kell menni. Az hogy azért tartja a Ramatrát, meg kell a többi dolog ellen is. Bár sokat nem csinált vele, de... Igen. So when you lose a player, even if you're a player down, the best path to victory in a fight is probably to go forward. To just kind of stand there, you're just waiting to die. Looks like Will was trying to get up on the high. Lehet.
Vagy csak... hogy a szarba került oda? Amúgy. Izayaki able to make use of that air matrix to keep his backline hale and hardy, despite Will's best efforts, he'll eventually be brought down. And we're talking more than 4 minutes of time on the clock right now. Jó, hát nem mondanám, hogy megállították őket bármikor is. TNT moving up into the spawn is not ideal here for sheer cold. That's gonna be the flux is gonna. Hát az... That's bad. That's not ideal either, Matt, as you would say. Jó. And that'll do it. 3 minutes Az GG. play here for Rock Esports. And that's a drubbing of sheer cold. Yeah. That was a steamrolling right there. We'll see though, sheer cold maybe bounce back on. Az egy jó kombó volt. At this point you're just like, okay, we just need to finish the map, right? De ugye ez is kell valamilyen csapattárs, aki vagy nagy szerencse, hogy pontos legyen, szerencsés az időzítés, vagy meg tud beszélni vele, hogy ezt kéne csinálni. And bear in mind as well, Rock Esports are playing that Sigma comp, which is one that normally is a bit more attrition focused. Those poke comps are not really going to run at you unless they find like a clean, easy pick in so many of these fights. So to have so much time left on the map here, despite that, is quite impressive. It also speaks, I think, just to how much trouble NKZ had playing the Ramatra against the Sigma. Az elég idő ahhoz, hogy még el is basszák egy párszor, hogyha kell. Hát nem kell, de ha úgy alakulna. All the time, we're not going to win out. You need to find other ways to eke out advantages when you're going up against a more specialized tank in a Sigma, and you're on a generalist like Ramatra. Yeah, and I mean, is the answer to just like mirror the Sigma, but then what do you kind of like play around it, right? It feels like mirroring the Sigma. Ott már próbál. Oh. Like, you're playing into exactly what. Mit csinál azzal a fegyverrel? Kívülről valami más masinának tűnik, nem fegyvernek. Machine, csak nem rifle machine, hanem baszó machine. Érdekes pozíció. The Sojourn, you should be able to farm a lot of like charge off of the shields, right? Absolutely. Like that would be kind of the benefit of having the Sojourn in play. I think like the defensive Cassidy can find value. It really depends where Roho is playing from, I think. Nem tudom, hogy én védekeznék annyira ott. Elfoglalják a... Oké, most már jönnek. Oké, értem. Tehát helyet cseréltek. Nagyon helyes. Mindig, de nagyon sokszor megfordulnak teljesen. Úgy körbe megy a támadó, hogy közel van az ellenség spawnjához, nem. Teljesen megfordulnak. Ezek krumplihoz kének is. Szósz. Van, de ahhoz oda kéne menni, és most nem. Ők is barbecue. Mézes barbecue. Mert arra is elbasszom a pénzt. Még egyet. Az... Csak mi lett? Ő is. Yes, looks like we're not gonna have a. Oh well, maybe. It looks like AOI and TNT gonna come on. Lucio. Sound barrier is nem fogjuk. Igen, Lucio nem fogja tudni kiszedni. Tracer talán. Tracer is gonna be able to take it. Will actually gets the kill there. This will be a flux on the other side answered by a sound barrier. Yeah, nice barrier as well. A Deadeye coming back in here for Roho. Might be an opportunity to get good value out of this one. It's hard. TNT also building that gravitic flux now. Barrier into the Deadeye, very low goes Streboy, he's able to get away though. Roho just throws out that mag grenade in case someone's trying to come through the hotel and a pick up is good, but it's not enough, not even close. Eventually, Sheer Cold breakthrough point 8. Yeah, they almost, I don't know if you saw, like with the Deadeye up, AOI actually ends up getting a boost of, boot of players like from around the phone booth, and almost knocks them into the line of sight. És már is tartják őket, hogy tudjanak minél többet tolni a kocsiból. The hard part here is going to be TNT with the flux and no sound barrier on the other side.
Éloknak van egy Lucio ulti. Vagy mi az? Sigma. Nem nagyon feltöltötte a Sigmát. Elbassza. Ez Sojourn bassza. And now you can play this forward choke, right? If you're Rock Esports, you just want to bleed time off the clock. Just play this choke. Szerintem. Lehet, hogy meg tudták volna állítani, hogyha nem marad annyi HP-je a Sigmának. The high ground first, give you a little bit of a perch. This will also ward anyone away. Maybe they'll try and bait the wrap. Well, yeah, trying to see. I mean, with a Sigma comp, you're not wrapping. Either way, they get it done the old-fashioned way. So you'll pummels Izzyaki now, and Matrix may not even have been needed. Yoham under pressure though. Mortality field has to be deployed here. TVNT able to hang on, but yeah, megint nem látom semmit. Really sets the tone for the rest of the fight. Yeah, especially because Izzyaki had the M-Matrix, right? You get him out of the fight early on. Let's see, imagine Rock, so then another fight here coming up next, so we'll see if they're able to get back contest. Vajon but really ők tudnak streamelni, vagy streamelik? Exodio comes around the corner, hits a railgun shot on Izzyaki, takes him out, and that pretty much secures the fight. Finally, a fight where Checkmate has really natural flank routes. Nem. As opposed to playing through these sort of long streets and getting caught. Mondhatom, mi van, hogyha... Oh my goodness! Te jó Isten. Absolutely smashed. Őt is néha kiszedik, de minden alkalommal minimum magával visz egy-két embert. Nem streamelhetik? De amúgy meg van engedve. That is a kind of a rough one, especially after Exodio gets checkmate right at the start. You figure that is streamel, meg van engedve a Blizzard által, hogy streamelhessék. You're lifting the capacity above the line of sight of your shield that you may or may not have placed on the ground before you go for that flux. That's dangerous. You're giving artificial high ground to a hit scan hero with an instant. Tegnap ugye azért tudtuk nézni, de nem találok. Yeah, I think after the first half, I mean, just nem találok tőlük in senkit. the second half, he's been caught out a few times, but Rock has been able to battle back even with that player down. That's gonna be nagyon jó használja a Sigma yeah, the Sojourn and Baptiste Deal over. Itt van. You're gonna sound barrier out of it. Sound barrier late here for AOY though. Will megvan. SC tracere. De nem streamelik. Maybe not even the target. The checkmate will be prioritizing at this point. Yeah, you wasted that beat. That's unfortunate, but plenty of time board here. Sheer Cold, we've got to finish the map now with just 2 minutes to play. De milyen jó lenne. Mennyire menő volt, nem tudom, hogy miért vették ki. Ha még emlékszel, Gergő, még emlékeztek. Mikor tudtad nézni a streamet úgy, hogy mindenkinek az Overwatch abba, vagy mi volt? És mindenkinek láttad a képernyőjét, és csak egy kattintással tudtál váltogatni az emberek között. Annyira menő volt, nem tudom miért vették ki. Mi van, hogyha ebből a csapatból engem nem érdekel csak a support? Vagy mint az előző Bubónál. Engem Massa érdekel, ahogy Lucioval játszik. Akkor őt nézem. És megnézem, hogy mit csinál, miért csinálja, hogy ő mit lát pontosan. Mert amúgy jól csinálják meg, tehát a legtöbb dolgot látod, ami történik ezekben a váltogatásokban, amiket itt csinálnak, volt kis FPS-ok. De ha tényleg csak az egy ember érdekel. Annyira menő volt. Emlékszem, hogy úgy néztem. És mindegy. Mert azt is kivették. Volt, igen, Overwatch Liga. OVL. Még azt hiszem fenn van a telómon. Itt van, OV League. Igen, dead. Nem megy az applikáció. Halott. Úgy látom. Akármire mész, connect, fail to load, retry. Tehát nem... Pedig gondoltam, hogy oké, nyomjanak rá egy frissítést.
És nem liga neve, hanem a CS. És kész az applikáció. Nem. Úgy lőnek Sojourn-nel nem ezek az emberek. Az a baj, hogy Sojourn sem olyan nehéz karakter. Ott a célzás rengeteget ad nála. Ott nem kell annyira taktikázni. Vagy nem olyan borzasztóan fontos. Sojourn-nel el kell találni az embert. Ennyi. Hogy túl messze vannak, akkor meg becsúszol, ha túl közel vannak, akkor meg hát a másik irányba csúszol. És így ennyi. Ha tudod, hogy van egy olyan kanyar, vagy folyosó, ajtó, ahol jönnek, oda dobod a karikádat, nem tudom mi a neve, és ennyi. Tehát Sojourn tényleg csak a célzás a lényege. I mean, look, you were able to get a few picks on the checkpoint early, right? You're able to take advantage of some of those, but if you're going to get there, you know, star player, tracer off the field, you know, right away, you're going to be able to win those fights consistently, you know, regardless of what else happens, where I know Will was able to kind of track him pretty well, and then I think Exodia really the one who was able to pick him off a few times. Most már annyit érünk vele. Yeah, Will looking like a really very powerful tracer. Ahogy látom, player ruházban már fent sincs. Konkrétan nem létezik az applikáció már. Szomorú. I think he made himself pretty clear about how he felt about that matchup in that moment. Nice to see him really put this pressure down. And again, Sheer Cold can hang. I don't think they quite have the X factor though to create the kind of lead that we are seeing right now. És elmondhatom, el tudom adni majd a telefont ilyen nagyon drágán, ugye? Mert nekem megvan ez az applikáció. Ami semmire nem jó, de... Igen. Nem mint hogyha olyan lenne, mint amelyik telefonon fenn van a Flappy Bird. Annak egy kicsit több értelme van. Amúgy, de nekem is itt van. In days past we saw teams playing a lot of even Hanzo on this particular map. Kaphatok érte pontosan annyit, mint amennyiért eladhatnám a telefont. Semmivel többet, sőt még talán kevesebbet. Esports looking like they're primed to take that I guess direct slot into the main event here. Sheer Cold can hang to some degree, but eventually it looks like their nerve breaks. And Rock Esports have those years of experience behind them, not only on the field but also in the coaching staff. Even if Kareev leaves the map halfway through, he can trust his team. He's like, we're fine. Yeah, no, I mean, it is it's just going to be difficult, I think, for Sheer Cold festmény csak úgy kirakva. Senki nem lopja el. In this type of scenario, right? With how good, you know, Rock has been at range, they can play the Sigma again here. Like the Sigma's a little Lapis Maximus. Interesting. Vagy mi az? Like trying to play that on this map, like. Oké, mind a kettő Sigmát hozott most. Többi ugyanaz. But it beats Ramatra in many senses, right? Perhaps that's part of the reasoning. Yeah, I mean, potentially, right? See, both teams come out with a mirror matchup here, as right now it's going to be about. Well, so see, they don't want to put the shield out right now because that allows their soldier and the other side just get free charge, right? So you want to like nekem nem csináltak olyat. Also try and track like the Sojourn energy on the other side to make sure you don't like poke without your shield and just get killed. The shields only go up when the Sojourn is glowing blue. That is basically the protocols for both tanks here. Obviously she's not building any charge when she has full charge. Nem hiszem. Like Rojo here with a shot, right? Like, you know, can you just find anybody? A Windowson nem tudom, én nem használok funkciókat. Sok funkciója van a Windowsnak, jobb, ha nincsenek használva, amilyen stabilan működnek. Milyen tökéletes pozíció volt ez Karikának. Still able to find a few players with some nice Sojourn shots. Tudod, hogy mivel kapcsolod be. Building some pretty comfortable
Pontosan tudja, hogy mi a távolság, hogy aktiválódjon. That's big. We talk about this, right? Teams wait to generate these picks and then lean into their opponents in short-handed situations. When you can deliver those picks with such consistency, even mind you, tölti, ameddig csak lehet. Tökéletes pillanatban jobb klik. Can they convert it into an early checkpoint to boot? Hát nem írja a neten. How to enable Docker. És kiad valami pornó szájtot. Does not look like they're going to be able to do so as the rest of Rock Esports kind of push on in, stop that from getting close to happening. I mean, that would be just really bad for Rock. Nagyon közel harcba használják Sigmát, érdekes. The bot, they'll move it now to advance it past the halfway point of the map, and I think this next fight, Mitch, will be like the first, like, quote unquote, like real serious fight we're going to see, right? It's just about everybody across the board is going to have ultimates. Like this fight could kind of like dictate in terms of like the investment how we see the rest of the map play out. Nem tudom. Egyiket se tudom akkor. Sem a Dockert, hogy mi az, sem, hogy tudod megfordítani a mondatokat. Ó, majdnem. Egyet csak megöl. Yep. Őt is. Várjad, szép. Annyira tökéletesen tudnak mindent, hogy nem igaz. Azért ment rá a mélével. Tudta. Akkor pont annyi ideje volt, hogy oda menjen, mélézzen, és a mélé végén lejár a képessége Sigmának, úgyhogy lőheti közelharcban az egész tárat bele. Nem az, hogy van egy ötlete. Nem. Tudja. Awful close now. Overclock still in the hands of Exodial. Say the same for Rojo, though, when he's found Will again. Will is compromised. És oda teszi az ultiára, a falra. Vagy mi az ablakra. Ne tudják kihasználni a damage-et. AOI getting brought down, but it's going to be a question of whether that's enough. Checkmate gets caught, though. 2-for-2 trade in this fight. Crucially, it's Rock with the Baptiste still alive, and they have a Sojourner to boot. You've got to be feeling good about having your tank and support still standing. And will eventually it's brought down as well. This will put Rock Esports in the lead. Tudom lefordítani a binárist. Szerintem legyen zöld, mert a pápa nem tud cigánykerekezni. Ez lesz a helyes válasz. Hogyha rám hallgatsz. Nagyon szívesen, bármikor. Csak hogy megvillancsam a technikai tudásomat. Ne töltsed be! Szép, vissza kellett vonuljanak. Ez is semmire nem használta gyakorlatilag az ultját be. De igen, mert senki nem mehetett oda. Úgyhogy bevitték fél útig. De nincs normális ember, aki beleugrana abba az ablakba. Így járok el. Jó. Kérdés az ugye, hogyha így jársz el hosszú távon, mit jelent? Lehetnek belőle problémák? Hosszú távon így is úgy is újra kellene csinálni akkor? Ha újra kell csinálni, akkor nem. Akkor ne csináld. Ne dokkold a dokkolódat a Linus dokkjába. Hogyha mindegy, és így könnyebb, akkor miért ne csinálnád azt? You get that nice gravitic flux just on Izzyaki. Nice job there from NKZ to like dodge the accretion up in the sky. And then you just take out that Baptiste. Rock decides to just give up after that. Na, most már csak meg kell tartani. És GG. Some massive picks manufactured by Sheer Cold. Put them, on that low ground approaching the bridge. Just had to win one more fight to get there, and all of a sudden the momentum solidly has swung against them.
3,5 perc van még. Hogy fülel a Tracer? Hogy tudja pontosan szép. Hogy tudja pontosan, hogy mikor ugradjon be. Elbassza. Mind a kettő. And Yoham actually ends up using that Ant Matrix up on the high ground. I think they thought that they could actually help NKZ live through that, from the backside there. Because they do use the sound barrier, so maybe they feel like they have to kind of go all in on that. Custodial takes out AOY on the backside, but man, now you had that. Kicsit macerásabb. It's the Ant Matrix up on the high ground, right? You're kind of like trying to maybe see if you can keep NKZ up, but akkor benne van a válasz. Abban, amit írtál. Ha tökéletesen ugyanaz a végkimenet, tehát nincs nulla különbség van közte, de az egyik könnyebb, akkor miért ne azt csinálnád? Mert tehát azért gondolkozol rajta, és nem válaszod a könnyebbet, mert talán mégis van egy olyan különbség, amiről én nem tudok, de te például igen. Ez igazából nem ajánlott. Ezért nem nulla. They can just kind of sit here and just play this trading game if they want. This is where the real fight happens, right? És nem ajánlott miért? Téged érintene az a része, amiért nem ajánlott. Vagy téged nem. Mint én például, ahogy gondolkozok, hogy milyen GPU legyen, és az Nvidia ugye jobb a Ray Tracingre. Oké, soha nem fogok használni Ray Tracinget, szóval teljesen mindegy. Különbség, de az a velem való érintkezése nulla lesz mindig. But then not only that is he drops an Ant Matrix down, so now they're pushing in to try and finish off some of these kills that they got with the Flux, but they have Ant Matrix damage coming on the backside, so they just kind of get caught, especially when it was Rojo using that overclock there. Focus on Yoham here. Hát de ezért mondtam, Gerő, hogy te tudod a különbségeket. Szép lámpa. Próbálja használni az ablakot, hogy extra híleljen a tankból. Tracerek... Óóóó. Szép mentés. Ja, nekem nagyon ritka, hogy olyan tökéletesen tegyem le a lámpát, hogy tényleg meg is mentsek vele valakit. Be akarják vinni. Oké, nyugi. Olyan jobban játszik. Már működik. Oké, kilelődik Tracer, mindjárt vissza tud menni. Szép időzítés. Ezt most nem fogják tudni bevinni. Nem. Meg fogják nyerni. A Rock meg fogja, vagy ROC meg fogja nyerni, de bevinni nem tudják. Nem hiszem, hogy itt kérem egy checkmate. Csak húzza az időt. Minél kevesebbet tudják tolni. Yes, I'd say more on the higher side. Depends how much free push they get. They can't afford to go after checkmate. De Gergő, másrészt, hogyha rám hallgatsz. Nálam mindjárt 11 óra. Nem biztos, hogy ekkor kéne azt csinálni. Ehelyett, hogy ilyen problémák van. Töröd az agyat, fárasztod magad. Tönkre tehetnéd az agyadat Overwatch-sal is.
Hidd el. Hidd el. Akkor már egy pillanaton belül rájönnél. Szép. Oké. Pillanatokon belül rájönnél, hogy hiba volt rám hallgatni. Máshogy. Na jó, harmadik opcióról nem tudtam. Abban nem voltam beakvatva, hogy van más opció is. Yeah, but I mean, yeah, as you said, there were signs of life from sheer cold. Li Jung especially. It was just once rock. Ez is hasonló volt a Masaikhoz. Nem nagyon engedték őket megmozdulni. Some overcommitments on sheer cold's part as well in certain fights. Mind a három match. Hát igen. A külön játékos csapatokkal viszonylag egyoldalú volt. It's gotta be so hard to go up against players like that. I mean, this player right here. Valaki úgy szereti, Gergő. One of the ones that really turned the tide in map number 1, being able to get that stick, then get the finish off on a Yoham, and then push on through. Nem tudom, te úgy szereted, de nem ítélkezem. This was a wild scenario. Will just coming up with a huge pulse bomb. I thought Will had a pretty good game. I thought Exodia igen, ez ment egész stream alatt. Mindjárt 4 órája az összes tracer, mint a mágnessel. Nem tudom, mágnes vagy valamit beletettek abba a bombába. Húzott az ellenségre mindegyik. Can both put pressure on, but also, stay alive and take some space here. And that's just the problem that NKZ had. He was struggling to take enough space. And again, the Ramatra isn't great at doing LOL that. joke, haha. A neve. Slowly, and they have a Cassidy as well, who's like basically operating Ez szép volt amúgy. And then this, obviously, this play was really big. Nem volt mit csinálni. Semmit. Ha megfordul és elkezdi és megpróbálja megölni Tracer, mindegy, meghatolna akkor is. Úgyhogy menekülni próbált. You've got to be really cognizant not to give the enemy Sojourn free railgun charge off your shield. So the Sigma's constantly like pulling and pushing their shields to make sure that, okay, if she has rail, put it up. If she doesn't have rail, put it down. Don't give her all these free charge. Jó meccsek voltak, jó csapatok. To charge that up and actually play the game properly. Yeah, well, they came out on top. I'm very interested to see how they will be looking like against a team which may be able to push them a little further out of their comfort zone and not allow them to, keep that tempo up and really directed tempo. Let's take a look at the standings because we are done with the EMEA part of the day. And we, of course, want to make you aware of where we're currently at with some teams now officially qualifying already for the main event. Any big surprises here today? I don't really feel like. Vagy nem, ők lesznek majd később? Vagy ők még nem játszottak, gondolom. Vagy már kiestek. Yeah, I want to point out Group D is not finalized here. So SSG and Ex-Oblivioni should be 1-0 in terms of win and losses here. So we'll get to see them tomorrow. Surprises, not a whole lot, right? I think left right good night showed us some pretty good moments here. I think Team Peps, I was hoping for a little bit more. Yeah, so jó, the top team, volt egy pár jó harc tényleg attól a left right-tól, amire először nem gondoltam. De még nem. Később lesznek jobbak. Később érdekesebb lesz őket nézni. Most még nem. Kell, nem tudom, hogy tapasztalat, vagy mi az, ami kellene még nekik, hogy finomítsák azt, amit tudnak csinálni, de még nem százasak. Segment called EMEazing Place. Oh my god.
We haven't. Oh, nem tudom, ki találtak ide. Ez fáj. Amazing Grace. It's not bad, but it's not good. I'm on the fence. I'm sharing them between Egy kicsit fáj. OWCS and my own material, so you can't expect that quality output. It's a lot of work to write both of our material here. Lethal was great. We were really happy, I think, with Lethal. This is like a big 4K on that Sojourn performance. He and Mamone were easily at the same level, I think, as their opponents. In this pulse match, Checkmate, kurva jól játszott. Lethal kurva jól játszott. And then not only this, but also just finishing off Yoham and then doing the recall, then just Massa hozta formáját, kinek tudom még a nevét. Mitch Matt, what are Massa your mellett a tank, from kurvára nem tud meghalni. Group A, B, and C today? Anyone in particular really stood out to you? I'm still super impressed with Twisted Minds. Like, in a weird way, like, we're still talking about, some of the other teams with, like, loads of Owl players we've seen, but I am excited a Twisted Minds a Massa meg versus, like, Space Station. Akikről beszéltünk even to see most. how, Rock Esports fares against, Massa, like, a team Kai, like Space tank, Station or, BSC, so that's kind of what I'm excited to see. Nagyon jól One játszott. thing I think to keep in mind, I think every time we advance through this competition, the level of competition gets much higher. So, from this point onwards, now that we're in, like, going to the main event out of many of these teams, like, we're going to see a different level, I think, because everybody, we have a lot of 3-0s in these winners matches, right? So each of these groups are producing a team that are definitely more than the cut above the rest. And we'll see them tested more later. I want to draw everyone's attention to tomorrow's first EMEA game. Gaming. That should be much more competitive than what we've seen today. That's what my expectation is. I think that'll be quite explosive. A holnapit nem as good streameljük. as Space Station are, I expect Ex-Oblivioni, who are a household name in Overwatch, especially in the contenders region prior to this, they will give them a run for their money. They will put them to the test. Indeed. Well, I definitely am excited for more EMEA action tomorrow, but for now we are done with that portion of our day, which also means that I am done with the lot of you. So see you both again tomorrow. Ennyi volt, Zoe. But the broadcast, of course, ain't over yet. We got some great matches in the NA region just around the corner. The corner being a break. Jön valaki helyette? Jön Kiwi helyette? Be right back, 5 perc. Na, játszunk még egy picit mi? Esetleg? Hogy elmondhassam azt is, hogy meg volt nyitva az over. Mit gondoltok? Hogy kéne ebben eljárni? Ahogy gondolom. Akkor megyek aludni. Elbasszod magadnak akkor? De ez valami új droppok nem voltak? Vagy az csak a main eventnél lesz? De... Igen, ezek megvannak. Mi van itt még? Conan, Dead Island, Honkai, Oh Baby, Kart. Mi a szar? Apex. Look at these fellas. Na, aki Apex-ezik, ott van egy spray drop. Felcard. Imótok. Oké. Úgy egészen érdekes ez az ilyen papír stílus. 18. Igen, de láttam, nem mutatja most. Lesz skin drop is. Csak nem tudtam, hogy mikortól. Mert pont már elvette. Madden. Biztos. Albion. Halo. Halo-ban az mi a szervezet? Cosmic Nexus Chimera.
és HCS Launch PR. Amúgy az a fegyver még nem is néz ki olyan rosszul. Talán 3-szor. Játszottam a Halo-val. Nem nagyon nyomtam neki. Battle.net. Hát az biztos, hogy mid-season-kor biztos, hogy lesz új, de azért mondtam, hogy láttam. Ki volt itt téve ebben a streamben. A kép, csak akkor még nálam az intro ment. De nem láttam a dátumot. Az egy gond van. Na. Még megyünk, vagy nem tudom, 2 meccset. Ugye ezeket úgy kéne, mint Imong, vagy ezek. Reggel korán elkezded, és akkor pontosan van időd mindenre. Így. Mert akkor van, mikor játszál, van, mikor nézed, mindenre sajna. Nincsen időm. Kompetitívezzünk, vagy elég a quick? Amúgy. Amúgy jogos. Jogos a hétvége. True. True. Nagyon true. Hétvégén szoktak emberek játszani. És maradjunk annyiban. Köszönöm szépen a követést. Babe? Babe? H? X? Babe HD? X? X-e? Arriving at Coliseum. Volt legalább valahol a fele, amit jól mondtam? Prepare for battle. Az arcom az... Select your hero. Itt van. Azokat a számokat ne nézzétek. Az csúnya. Az foly. Persze, Ramatra. Ha már úgyis mindenki Ramatrával játszott. Akkor Ramatrázzunk. Pre-mission checklist complete. Now it's time for the good bit. The good bit. Na, nézzük. Tessük, lássuk. Közel voltam. Az nekem már elég. Ha közel voltam, az már jobb, mint amennyit általában tudok teljesíteni. Ugye nem tudom, hogy magyarul kéne, angolul olvassam. Fele-fele. Ó, másik ram. Megint forgolódunk? Vagy mi? Neki van egy Mercy, nekem van egy Kirikó mondjuk. Köszönt, na.
Legalább egy, legalább egy, legalább egy, legalább egy. Nem. Nem. Nem akart meghalni. Hattolják akkor. Az nem egy olyan messze, mint szerettem volna, ugye? Amúgy? Nem is volt rossz. Marci, fejezed már ezt be? Na. Jó. Mi van mögöttem? Ekkor lehetne, hogy ezt így ne csináld, ha? Á, messzebb repült. Nem kapom el. Jó. Hello, meghalnál? Aha. De neked már nincs ennyi HP-d. És nekem még van egy. Jó. Na végre. Hoppá. Kicsit túlment a mikrofon. Aha. Valamit elkaptam? Pa, pa, pa. Na, hova? Az a baj, felvette a hírt innen, felvette a hírt. Á, ott volt. Marci, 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 nagyon jó vagy, Marci. Robot, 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 robot. Gyere, gyere, Marci, Marci, ide repülj, ne vele harcolj. Oké. Aha. Bazd meg. Mindegy, mert megöllek, nem arról van szó, de nem akartam ennyi időt tölteni vele. Ó, rohadjál meg. Na, szórakozzál akkor ott. Én addig tolom, hogyha nem probléma. Ne hagyd, hogy feltölts, ne tölts fel a... Oké, jó. Lejárt, lejárt, lejárt. Én nem akarok annyira ramatrával harcolni most, hogyha nem muszáj. Csináljuk azt, amit... Aha. Jó, ez jó lesz, ez jó lesz. Figyeljétek, elmúlt. Jövök én? Jó. Átmegyünk, átmegyünk. Mindenkit. Mindenkit. Én mondtam, hogy jó lesz. Okay. Így kell ezt. Így kell ezt csinálni, és amúgy hogy vagy? Babe? Vagy babe? Dobjuk oda. A lepattanóval. Éj, valaki volt ott. Toljad a havat. Oké, értem. Nem tudom, hol az ajtó. Nem tudom, hol az ajtó. Nem tudom, hol a heal. Ó, bazd meg. Gyere, játszunk. Heal. Lehetne, hogy nem mindenki az arcomat szeresse? Amúgy.
Köszi, Marci. Gyere le! Gyere le! Gyere le! Rohadék. Meghalt a Marcin. Nem tudok bemenni. Köszi. Nem fogom megölni, az a baj. Aha. Az se a legjobb dolog, hogyha minden alkalommal erre használom el. Gyere, Marci, gyere velem. Jó. Én mondtam, hogy gyere velem. Aha. Ó, baszki. Már nem tudok lemenni. Legalább ő. Majdnem sikerült Luciónak. Jó. Nagyon jó időzítettél. Hát figyeljetek, nem kellett megöljem őket. Elég volt, hogy elmenjenek innen. Echo még ott van, ugye? Valahol, aha. Befejezed? Oh. Jó. Hogy van meg az ultia? Nem most váltott az előbb videóra? Megint engem máshol. Szemétláda. De még előnyben vagyunk. Nem löksz le. Nem fogok tudni megölni. Nem tudom hol a videó, 2, 1. Így. Na még egyet. Mondom még egy. Mindig. Ő is egy. Meghalt? Nagyon szép. Nem szép. Túl tolták. Bassza meg. 1 percünk maradt. Aha. Jó. Gyere. Jó, most kell bemenni. De menjünk, nyomtam az ultimát. Jó van. Akkor nyerjétek meg, bazd meg. Megyek. Itt megyek. Itt megyek. Jó, Marcira vigyázni. Jó. Gyere, Lucy. Gyere. Ott nem jönnék. Gyere, robot. Körbe fog jönni. Jó. Szép. Jó. Megvan a GG? Vagy jön még valaki? Nem, megvan a GG.
Ennyire egyszerű a helyzet. Így kell. Nem is rossz. Skeptic. Mi az, hogy Hanzo? Mi az, hogy Hanzo? Cheat. Cheat! Cheat. Basz meg. Választ egy pixelt. Ha eleget lősz oda, valaki beleáll, ugye? Nagyon jó. Nagyon. Kurva menő. Jó. Welcome to Hollywood. Megint tank? Az nem gond, amúgy csak kérdezem. Oké. Select your hero. Pin az teljesen jó lesz. Okay. Olympus is where I say it is. Your worth is a hypothesis. Bam. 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 Doctor, have I really got to eat vegetables? It's like crunch, crunch, crunch. How long have I got to chew these? Crunch, crunch, crunch. Na. Oké, nem vagyok fia. Nem mindegy, hogy lövöd, de nem értem. No. 3, 2, 1. Szép mentés. Jó. Már elment onnan. Nagyon sokat sebzek bele a videóba, rengeteget. Azaz. Fuck you. Az volt az ős ellenségem. Az az egy tábla. Aha. Aha. Jó. Kis heal. Tehát, hogy felköltik, miért ne költenik fel? Na. Igen. 2, 1. Ó, baszki. Azt hittem, hogy ide talál. Jó, az a high ground. Amúgy. Marcit? Igen. 1. Fuck you! Nem fogunk tudni megölni. Beakadtam. Megpróbáltam már nem menni. Rám tette a fát. De úgy tette rám, hogy nem tudtam megmozdulni. Hát ez szomorú ez a... ezek a statok. Igen, vitték ezt a pontot. De várjatok, lehet mégsem. Az szép volt. Hello, visszahúztam. Nem akarsz működni? És Oriszát hozott? Jól látom? Wow, milyen eredeti.
Aha, aha. Nem kaptam el. Én bemegyek, amúgy. Nem hal meg, nem tudom megölni. Jó. Ágamba maradtam. Kibaszott counterpick. Még mindig quickplay-ben. Annyira utálom. Annyira utálom. Ha nem kap el, talán. Megyek. Pa-pa-ra-pa. Gyere! Nem! Nem tudom megölni. Heal, heal, heal. Jó. Kösz. Nem baj, megérte. Akkor is, ha felkölti. Megérte. Ebből nem tudok végtelenségig egy helyben maradni. És nem ölnek a DPS-eink, szóval muszáj bemenjek. Na, ha csak ott állok. Erről van szó. Ó. Aha. Jó. Mi az ott? Mit láttam? Marci, gyere onnan, Marci! Nem értem el. Ó, vissza egy kicsit. Megvan. Jó. Hol van mindenki? Videó. Nice. Tapsot a chatbe. Mindenki. Tapsolja meg videót. Legbaszóbb elgyői egy. Nice. Nice. Minek? Minek segíteni hátulról a csapatot, amikor be is mehetek? Ugye? De az a baj, hogy mindegy, a pillanat, hogy beljebb megyek, nem elég, hogy Oriszával kell húzni az időt. Nem elég. Hanem még Bastion is. Szép. Aha. Mi van itt mögöttem? Miért jön be a Moe? Miért jön be az Ana? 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 El is lett menekülni. Jó. Gigi. Wow.
Hamarabb kellett volna benyomni. Vagy megakadtam a fájában? Gigi. Ge. 3000 Moira hír. Legjobb. Egy elim 9 alá. Nice. Élvezetes meccs volt. Jó. Holnap. Folytatjuk akkor a P-t. P-nek a hazugságait. Oké? Jó lesz úgy. Azt fogjuk nyomatni este, éjjel. Igen, most fogom tudni. De volt már, hogy azt mondtam, aztán rájöttem, hogy nem tudok jönni. És már túl késő volt szólni. De holnap tudok. Holnap után... holnap után nem tudom. Hol van a... menés rendem. Holnap hanyadika? 10. Igen. Holnap vagyok, holnap után nem. Tehát holnap pénzünk, aztán szünet, aztán 2 nap megint lesz over. Igen, úgy lesz. Egyet legalább tudok pénzni is. Ez teljesen rendben van. Cool. Rédelni van hova? Valaki tud valakit? Vagy inkább menjetek és nézzétek az amerikai Champion, mi az? Series-t, ami megy most. Nem nagyon van hova menjünk most. Jó? Akkor itt állunk meg. És holnap még egyszer pénzünk itt lenni. Érted? Felfogod, mi az? Hogy itt lenni? Persze, hogy fel. Ügyes vagy te. Holnap találkozunk akkor itt. Addig is szép estét. Ja. Na pá.